Nem hiszem el a mozgás kultúrájukat. Nagyon tetszett. Sziasztok! Beépített tárgátlapon is zavaró. Nincs. Tehát, hogy az tény, hogy szar. De bazd meg... Szerintem ennyire azért nem. Aha. Meg egy kicsit egyébként ez olyan, hogy így egyre telik az... Uha! Anyád! Póker! Halló! Jó napot kívánunk! Nagy hölgyek, urak! Hú! Na, itt vagyunk! Kellemes délután mindenkinek! Hello, hello! What is that? What is that? Beúztam az első részt. Lesz mit olvasni. Ott is hagyom látszódjon. Csőgrabó, halló. Hogy vagy, Mizu? Jobban vagy már? Ja, meg akartam venni még a második, harmadikat is, de nem volt meg nekik a harmadik kötet, úgyhogy mondtam, vagyis a második, úgyhogy úgy voltam vele, hogy akkor faszom majd akkor netről, és akkor egyszerre csak egyet. De na, szóval, hogy ilyen. Tök jó. Úgyhogy elkezdjük olvasni. Fasza lesz. Na, zsír. Jobban vagy? Na, jó van. Hello, Nightingale, csövi. Hú, skacok. Let's go. Kicsit most előbb érkeztünk, ugye itt, hát mondjuk annyi van, nem fél órával. Úgyhogy mehet is a buli indulás. Nyomatjuk. Ma szintén egy kicsit hosszabb adásidő várható, amúgy csak szólok. Ez az. Hello, Macsita, csa. Ez a tegnapi event nem volt rossz. Ácskacok, én egy kicsit megmondom őszintén, szomorú vagyok. A Doommal kapcsolatban. Mondjuk a többi az úgy rendben volt, ugye van 2 olyan játék, ami ilyen újnak tűnik, és így egész jó volt, ez a Ninja Gaiden, az is nagyon bejött, meg az a 2 olyan cím, amit így nem tudtam eddig, az is tetszett. De én nekem a Doomnál ez nagyon hot talaj lesz. Nekem megmondom őszintén, így ebben a perspektívában, hogy ezt bemutatták, ez kurvára szerintem nem jó irány. Meglátjuk. Nyilván ez most csak egy ilyen alfa gondolat így az egészhez. Nekem azért nem tetszik, mert engem ott vesztette az egész, amikor behozták, hogy nincs benne difficulty, hanem ilyen csúszkák vannak.
És arról nekem a Medieval Dynasty jut az eszembe, és nekem egy Doomot ne kelljen már Medieval Dynastyhoz hasonlítanom. Tehát nekem ez hogy a játéknak a sebességi ütemét lehet lassítani, meg gyorsítani, nem tudom. Tehát, tehát most tényleg ennyire casualedünk? Tehát, hogy ennyire ez kell az embereknek, hogy le lehessen harmadolni a játéknak a sebességét, és akkor többen majd megveszik, mert akkor látni fogják, hogy mi történik. Vagy tehát, hogy a Doomnak pont ez volt az erénye, ez volt az ászlós hajó ebbe a műfajba, hogy egy gyors, pörgős reflexjáték. Nem az, hogy te bazd meg leveszed a game gyorsaságát, meg egyéb minden beállítást, hogy full customize. Nyilván persze, tehát ez egy jó dolog, de ez nem az, ez megint nem nekem szól, tehát nem a hardcore playereknek szól ez. És nekem ezzel most már kezd ki lenni a faszom. Eddig is ez volt, bocsi, beleszólok, de az Eternálnál is írja, hogy min változt. De nem azt mondom Nightingale, hanem ugye az Eternálnál úgy volt, hogy ott megvoltak a fokozatok. Az Ultraviolence, a Nightmare, az Ultra Nightmare, az meg a Permadeath volt. Na itt elméletileg nem tudom, de most azt mutatták, hogy nem lesz benne difficulty, hanem lesz egy options difficulty ablak, amiben lesz 15 féle beállítható dolog, és te a százalékosával húzogathatod főle mindegyiket külön. Hát nyilván az lesz, hogy mindent főbaszunk majd a maxra, csak ez mint elv, mint principle nekem nem tetszik egy Doomnál, hogy ebbe ilyeneket lehet állítgatni. Valamié nem. Tehát egy másik játékban ezt meg sem említettem volna, de egy Doomba, hogy azt te lassíthatod harmadára, hogy milyen gyors legyen a játék, tehát magyarul harmad olyan lassan láthatod a mobot, tehát minthogyha érted, belassítanál egy YouTube videót harmad olyan lassúra. Tehát most az miért kell? Tehát, hogy ez megint olyan lesz, hogy innentől kezdve nem lehet semmit hasonlítani majd semmihez. Mert full egyedi preset beállítások lesznek, és akkor majd jönnek, már látom előre a izék, hogy hát azt látod, pedig annak az elsőre sikerült, meg annak az meg meghaltott 50-szer, meg és akkor így majd elindul majd ez a faszkodás, ugyanúgy, mint ahogy az Elden Ringnél is annó ez elindult. Hogy aki neki ment 100-ason annak a bossnak, aki neki ment 10-esen, akinek kis a cerkája, nagy a cerkája, de ugyanez lesz. Tehát én már most mondom, hogy ebből, hogy ilyen a beállítási lehetőség, a Doomba, ezzel lesz tele a net. Majd meglátjátok. Már mondom előre. 2025. január 24-e. Nyilván, tehát az a helyzet, hogy én értem nagyon jó, hogy miért van ez. Tehát ugye nyilván nem hülyék a fejlesztők, meg a kiadó, meg senki nem hülye, és mindenki ebbe a pénzügyi részt néz, semmi más. Tehát nagyon elkurvultunk, nagyon elkurvult ez az egész világ. Itt megint ez semmi másról nem szól, csak arról, hogy minél nagyobb célközönséget be lehessen húzni a game megvásárlásába. Pont. De minden más, az le van szarva. És az a baj, nem tudom őket hibáztatni azért. Az egész kibaszott világ így működik. Nem tudom hibáztatni őket. Én nekem, na meg még egy dolog már a Doomnál, mert ugye ez egy kifejezett tehát a Doom az nálam, az egy kiemelt helyen van az a game. A másik, ami nagyon nem tetszett, és tehát ne azt lássátok ebből, hogy én megint itt rikácsolok meg, hogy nekem semmi se tetszik meg minden. Az, amikor kimondta a fejlesztő, hogy neked egy gombra olyan kényelmes lesz, hogy egy gomb megnyomásával te automatikusan perizel, riposztolsz, oldalra riposztolsz, előre dodgyolsz, meg mit tudom én, meg azt mondták, hogy még 3 funkció van hozzárendelve ugyanahoz az egy gombhoz, ott megint elkezdtem vakarni a fejem, hogy akkor mi, ezt akkor fasszal fogom játszani? Tehát, hogy kajak, így kicsapom, és akkor így ahova megy, ahova csapódik, az úgy jó lesz. Tehát, hogy érted? Nem tudom. Tehát, hogy ez megint egy ilyen fasságnak érzem, mert a Doomba az megint egy kifejezett volt a zongorázás, hogy kurva sok gombot kellett nyomogatni. És ez, hogy most majd mész, ugye lassabb paced lett az egész játék, majd beállsz a mob elé, nyomsz egy parryt, amit nyilván majd nem lehet elbaszni, nyomsz egy parryt, egy gombbal, nyomsz egy izét, ugyanazzal a gombbal, nem tudom. Nagyon-nagyon rossz előérzetem van ezzel kapcsolatban. Ne legyen igazam,
Mert én gecire várom azt a gémet. Ne legyen igazam. Csak mondom, egy kicsit félek. Félek ettől, hogy mennek vissza ugye a 16-os Doom felé mennek vissza, azt ugye mondták is, hogy egy kicsit lassabb játékmenetet akarnak. Nem az Eternált, mert ez nagyon sok playernek gyors volt. Nekem meg pont ez a bajom, hogy olyat akarnak, mint a régi, mert nekem az Eternál tetszett. Nekem az volt a jó. És nekem ezzel van a bajom, faszom. Megint én meglettem vétózva. Kurva élet. Van difficulty? Jó, azért mondom, hogy én ezt még óvatosan kezelem ezt a kérdést, mert ugye ezt most egy ilyen videóból nehéz, csak ezek az aggájaim. Azért mondom, hogy még semmi sem biztos, kacok, nem tudom. Nekem ezek csak az aggájaim. De hogyha lesz difficulty, akkor nem szóltam egy szót sem. Kint a eladó. Legjobban a 3-hoz hasonlót várnék, annak volt a legjobb horror hangulata. Hú, nem tudom, gyerekcske, én abszolút nem. Tehát én szerintem a Doom az az Eternálba, tehát az Eternál lett a korona a Doomon. Az előző részek, ugye a 2016 az elindult abba az irányba, ami szerintem a Doomnak nagyon jól állt. Az előtte lévő részek, de az nem is Doom volt, azok a régebbi Doomok, ami nem a nagyon régen, hanem hogy te mondasz, hogy például a 3, az egy lassú játékmenetű single player horror volt. Ennyi. Ilyen durva kivégzésekkel, nem? Vagy javítsatok ki. Tehát a Doom az egy olyan külön műfaj, a Doom, tehát hogyha te kimondod azt, hogy Doom, akkor nem az jut az eszembe, nekem nem a Pixel Doom jut eszembe, meg nem a 3 jut az eszembe, hanem nekem ez az új, darálós, Nightmare-en, kefélős, őrültek háza, kavalkád jut eszembe, amit nekem iszonyatosan tetszett. Ugye végig nyomtuk azt, nem is tudom hányszor, a Nightmare-en. Azt tudnám elképzelni, gyerecske, egyébként, hogy mondjuk csinálnának hozzá valami kampánymódot, érted? És akkor teljesülne az olyan fogyasztók igénye, mint te, meg az olyan is, mint én. Szerintem. Nem tudom, ez ugye egy érdekes kérdés megint, egyéne válogatja. Én nagyon szerettem az Eternált, azért félek ettől, hogy ez a letérés, meg ez a visszatérés a régi. Az a baj, kacok, hogy ezt már nagyon sok helyen láttuk, hogy a visszatérés a régi dolgokhoz, az 10-ből egyszer jön be. Adja Isten, bejöjjön, de... Érted? Szóval, ja. Cső, Merfolk, hello, Lord of Atlantis, ezt te kurva. Néztem is, hogy kinek van ilyen piros csírbedge, bazzeg. Hello, baktérium, csövi. Ebben az újban lehet állítani majd a sebesség. Na, hát ez baszott fő, gyerecske, ez baszott fő. Pont ezzel kezdtem az adást, amikor elkezdtünk erről beszélni. Hogy egy Doomba a játék sebességének az állíthatósága, hát de bazd meg. A faszom. Hát nem a Temuró rendelek egy rózsaszín gumivégű vibrátort, érted, ami lehet választani külön a színeket. A Doom, az kész, a Doom, az olyan gyors. Kész. Az nem olyan, hogy fele olyan gyors, vagy harmad olyan gyors. Hát például engem az is főbasz, tudom, hülye vagyok, de az például engem nagyon főbasz. Azért, de nem azért basz föl, én mindent a maxra fogok fölrakni. Engem azért basz föl, hogy utána majd, amikor bejönnek ide az emberek, hogy ezt miért nem bírom megölni, az basz föl már előre. Vagy hogy nála ez nem ilyen volt, vagy a jóisten, értitek, tehát hogy ez a tipik. Ezért kezdtem az egészet azzal, hogy összehasonlíthatóság szempontjából a Doom végigjátszás mint olyan a következő részben nem lesz releváns. Azt létszik, küld be Nightingale, igen, köszi. Zsotya úr, csövi. Én megszoktam, de sose tudom teljesen megszokni, ugye, mert tehát az ember itt ebben a vizében, amikor nézi a videókat, akkor mindig akár akarja, akár nem, ez mindig benne van. Mint néző. Ja, nem láttalak, Zsótya, láttalak, csak benne voltam egy olyan körmondatban, látod, bazd meg, hogy... Na várjál, nézem.
If you release Dandelion, you need to explain why. Probably raise suspicions in the process. I suppose you're right. Priscilla, what are you doing? Ja, látom, hogy ott fölötte ott van a izé. Hát a kérdés, hogy ez ugye mit fog jelenteni? Hogy mondjuk ott fönn kiválasztod, hogy Nightmare, és akkor fölbaszódik maxra? Vagy Nightmare, és akkor azt még tudod fölfele tekerni. Nézd meg, Enemy Projectile Speed! Perry Window! Nem is olvasom, kikurom a telefont mindent. Look at her. Oh, weepy-eyed. Like my muttsy when his guts knotted up. Istenem, bazd meg. Maradjon persze. Hello, Rob Csövi. She can stay. On one condition. I know, as soon as the fighting starts, I'm just Én nem tudjátok, mit nem értek, és miért basz fel ez? Mert egy ilyen játékot, ami arról szól, hogy ilyen démonokat darálsz, meg kursz agyon, meg robbantasz szét, és tépsz szét ketté. Tehát ez arról szól, hogy ilyen gyors, pörgős játékmenettel. Ez, hogyha ilyen lassú szar lesz, az nem fog tetszeni annak a playernek, aki egyébként gyorsan nem tudja megcsinálni. Az nem fog tetszeni úgy, szerintem senkinek. Tehát ez egy full más game lesz, ez egy ilyen lassú szar lesz. Jó, látványos lesz nyilván. De hogy abba ki fog bepörögni, bazd meg, ott megint az lesz, hogy a tej majd megalszik a szátokba. Szólok. Én nem krentezek. Legalább a föld... Ne, gyereket, dehogy is. Ez most megint nem erről szól szerintem. Az szerintem a Doom Eternalt is mindenki végig tudja játszani sima Nightmare difficulty-n. Nagyon-nagyon könnyen. Hogyha egy minimálisat foglalkozik a game-mel. Hello, Gabóka úr, Csövi. A showcase miatt úgy gyorsabb lesz. Tehát ebből lassú a showcase, tényleg? Nem baj, azok nálam a leggyorsabbra leszállítva, csak szólok. Faszomat. Hát igen, hát szerintem a Doom-ot írni fogja, mert annak mindig nagyon jó volt az optimalizációra. A Glory Key hiányzik, nekem is. Azért mondom, hogy más lesz a rendszer, gyerekek, tehát ezt majd így el kell fogadni, hogy ugye ez új játék lesz. Nem lesz ezzel baj, jó lesz, biztos jó lesz, nem? Biztos jó lesz, csak ez a fasz izé, hogy belassíthatod a gémet, meg... Dandelion, damn it. Ott viszik a faszit. Jó, megyek. Sok sikert. Shit, lost him. Gotta look for tracks. Rode through here. Tehát most ugye nem kell leszállnom. Ezek szerint igen? De nem bírom trekkelni. A faszom menjünk, hát biztos erre jött. Arra átment telibe. Na most mondom. Nem? Használd Witcher érzéke, használom. Be van nyomva, most. Most be van nyomva, igen. Na, végre elment a sárga jel, szuper. Működik. Prints are deep. Horse was carrying a heavy load. Már a térképet nézem, csak az bőven elég. Calm down, Roach. Just bees. Várjál. This way. Come on, Roach. Come on, Roach. Elét lejött. Lejött erre. Ez az erre. Ez a szuper. Hoofprints. Oké. Pixelessel játszottam, nekem az a Doom. Ja, na hát az mondjuk az kemény.
Az kemény. That's it, Roach. Bailiff's a harsh man. Best not cause any trouble there. Várjál már, a kereskedőt. Hát lehet, várja ezt a ezeket a húsokat megveszem. 1004 persze. Elfér. Oké. Farewell. Ninja Gaiden legalább kemény lesz, mint az eddigiek. Én nekem az egyébként totálisan kimaradt a Gaiden. Anyone right through here? Talán egyszer próbáltam, van amelyiket nem vagyok benne biztos. Oh, aye, something of the kind, dash boy. Turned left there. But 'twere a wench you were carrying. Nem, a Doom is jó lesz, kacok. Squealing and wailing so. Mondom, ami tényleg egyébként aggodalomra ad okot, az ez a parry, ripost, faszom, minden egy gombon. Ez ilyen nagyon... Ez ilyen elég szarul hangzik. De aztán már meglátjuk. Looks like it might have started limping. Faster. Ennyi. Bocsánat. Hopp. Húha. Na, mi történik itt? What is it? You tell me? One of them hunters barged into our hut. Nem bír pedig az elég jó játék. Már megnézem azokat a régiket. Az lehet, hogy azt bevezetjük annak a végigjátszását is, egyszer csak. Dandelion. So, hunters barricaded themselves inside? There's another way in. Truth be told, there is. Azok megvannak, azt hiszem, az összes rész. Want to get rid of this hunter or not? Honest? Hello. We'd see you all gone, but he'll do for a start. Pinceajtó hátul. Thanks. Yes. Okay. Sit there. There, I said, and shut it. All right. But what then? How long do you think you've been keeping it? Quiet. Don't worry about me. I'll be quiet. But those halflings, you can't trust them, you know. Mit akarod? Jézusom, itt az ajtódik. Ouch! Na, menjél már. Gerard. Hülye vagy, bazd meg. And how can I be sure that you won't try and nab it? I'll go with you. Not like I really... Várj, itt viszont útolunk. Aha. There'll be no trickery along the way. I could wring your neck like a fat end. Kiváló ógrói dolaj, szuper. But I also realize you that my corpse is worth nothing to you, whereas alive, like I said, 100 gold ingots. One, you can want very one. Kettőből egy felújított változat. Holá. What? No, you see, me and Gags, we don't. Ellie! Die, damn it! Come on! Dandy! A Dandy! Geralt, must you ruin everything? I had him just where I wanted him. Mi? It is good to see you, friend. Been a while since you were last in Novigrad. Oké. Na, közgrabó, köszi a infót. Meglessük. Priscilla! What are you doing here? You all right? You had me worried sick. Dandelion, you rascal. Got this lass to thank for his racing after yous. She chivied and chivied. Shame you arrived too late to see us hoodwink that hunter. I had a plan all set, but then Geralt! Dandelion, I need to ask you something. It's important, so focus. Where's Ciri? Ciri? I thought, seeing how you're here, you haven't seen her? Well, I don't know where she is. Bassza. When did you last see her?
We were on Temple Isle, running from Horson's men. Na, ma megint Sziris rész jön, halleluja, az jó. Ez igen komolyan kedvenc karakterem lenni. Gyerünk, Dandy! Ah, kurva élet. Úgy néz ki, itt megyünk. Most hol vagyok? Jézus, atya, úristen. Jó, jövök. Szállj le lóról. És így ültek meg, láttad ezt? Hogy előtt, hogy én ütött, már kijöttem a doskó, azt megkaptam a kalapot. Hello, Visi, vizu. Pedig mondom, most végre tudunk egy szépen dodge-olni erre. Kijöttem ebből a láthatatlan dodge-ból, abba a másodpercben rippeltek elő. De itt igazából nem kell... Nem, most úgy tűnik, hogy ezeket meg kell picsáznom megint sajnos. Na menjünk, bazd meg! Menj el, jó, megyek előre, leszarlak. Ebben most ne akadjunk föl. Akad. És nézd meg, nem megy oldalra, hülye ló! Ez a lovazás, ez kegyetlen. Ez biztos kontrollerre amúgy biztos jó. Biztos jó, ahol lehet izéleket adni neki. Ilyen finom mozdulatokat, ezzel nem lehet. Hát vagy elfordul 90 fokot, vagy nem. Jó, skacok, akkor mondom mi lesz, jó, befejeztük, sorry. De én azt téged nem vagyok hajlandó újra kezdeni ebből, hogy a lovon izébe megbasznak, tehát hogy no. Húva én a támban bájdelő, szeretném közölni. Szóval mi van itt? Hú, ez egy nagyon scriptelt rész. Hajrá, Dandikám! Fő nem ülök a mocskos kurva anyádat, azt szarlovaddal, bazd meg, tudod ki ül főre. Látod? Mert ugyanis ezzel el tudok itt jönni, úgyhogy nem akadok fő semmi. Ja? Puhúc játék. Még gyorsabb, mint a lóval, bazd meg. Hogy őt hagyjuk is. Hát a leave your horse, de várjál, mert megint megbasznak. Ugye ide kéne most az a skill, ami nincs bebindelve. De ez mi? Itt most mi történik ebbe a kis címbe itt? Hát nem is engem ütött. Mibe haltam bele? Ettől nagyon csúnyán kiégek, hogy így ezt újra kell kezdeni. Bóckodással.
Nyilván nem dodge-olok, tehát ez egy alapvető probléma, de ez mi, hogy ilyenkor egy másodperc alatt agyonütnek most? Ezt valaki tudja, hogy billentyűzet, ami az a gomb, amivel a Cirinek a skijét el tudom nyomni? Hogy egy hittel itt az összeset kipicsázzam, annak rendje és módja szerint. Tudja valaki? Nem hiszem, hogy... Valamit nyomva kell tartani, csak nekem nincs bebindelve. Az a baj. Itt üljön lóra nyugodtan az, aki kontrollerre játszik. Na itt az a skill-e, én szerintem egyetlen egy ütéssel összeset meg lehetnek írni. Itt én nem értem ezeket a fékütéseket, amiket benyomnak a mobot. Mert most meg, ugye, tehát most meg nem ütött egy se, tehát ez így valahogy így volt vicseres. De eddig meg, tehát az előző halálom, az konkrétan én megütöttem az embert, de most nem bírok ütni, mert skriptelt. Akkor mindegy. Nem ér ennyit az egész. Dandelion! Hát én magyarul van ez a fostalicska, azért meg sem tudom nézni, melyik az. Azért nem is értem, hogy melyik az. Az tudom. Ciri? Az igen. Damn it! Az eltűnt. Arrest that man! Oké, ő ilyet What an is tud. adventure. One minute we were pulling off the heist of the century, the next we were prey. A pack of hunters on our tail. Yeah, a splendid story, but I think I've had my fill of this boasting. Come, Zoltan. We must convince the halflings they saw nothing at all. Gave me enough material for a volume of ballads. And this one will sell like hotcakes. Nobody's gonna read that drivel. Sheesh. What crawled into your britches and bit you? I'm just worried. About who? Ciri? Have a little faith, Geralt. You have any idea how she fights? The girl can take care of herself, believe me. Anyway, she's got to come back for that little box. The trinket that started it all. Mean this. You get it from Whoreson? Whoa, Ciri'll be overjoyed. Whoreson, on the other hand, has got to be pretty furious. Ciri ever tell you what this is? And Whoreson, why'd she go to him with it? She went to Whoreson because I took her there. Could have guessed that was your idea. What? Her magic bauble was broken. Whoreson had access to the mages who could fix it. Besides, she needed help deciphering a curse. It's incantation. What was Ciri's interest in this curse? Did she want to cast it or lift it? She tell you? She wasn't all that willing to talk about it. I didn't want to pry. The one time when it might have been useful. But I'm almost positive she meant to lift it. Off who? What? Or was it about her directly? No. I don't think Gerát so. mennyit kérdezel, bazd she meg. didn't look cursed. Jézus is. But boy, was she in a Tényleg hurry. aggódik. Know any more about the curse? Something specific, a detail, anything? Well,
I know the words. You're kidding. Hoppá. No, they were Elven. Ciri was constantly repeating them to herself. Probably not to forget. Went like this. Verfail Elaine, Kiadmil Foli. Gladiv Dorn Ep Tanaid, Bundro Isne Iakas. Doesn't mean a thing to me. Even less to me. She slipped away again. I was so close. She came here from Velen. Somebody there helped her, apparently. Maybe she went back. Doubt it. Talked to the Baron there. He's the one helped Ciri. Said she rode off to Novigrad to look for Yen and me. And Hello, Yen's in Savaran, Skellige, looking into Jó traces napot. she thinks Ciri left behind there. So... Skellige? Skellige. You two have chatted enough. Now it's my turn to talk to Dandelion. And I'll gladly have a go at him when you're done. Let's get back to the Rosemary in time. Well, I've certainly had my share of excitement for one day. A juicy roast in a soft bed with fluffy pillows. I think that's the least I'm owed. We haven't seen each other, talked in ages. Consider dropping by if you're in the area. I'm sure to be by sometime soon. Okay. I'll hold you to that, Geralt. See you soon. And thanks again for today. Thanks again. Oké, gyerekek, akkor megvan a fő questünk, akkor most már Skellige, de itt ebből még melléküldetés szagot érzek. Ja, ez a DLC? Get out, pal. But why ever would you... I'm only thrilled. Come on. Az a borfölde követei. Keres új kontraktust a velem hirdetőtek. Portrait of the Hierarch. It's nothing really. No. Got oodles of them. Just, if you wouldn't mind not mentioning where you got it. All right. All right. Farewell. Jó van, ez még lehet, hogy ennek lesz bőjtje itt. Oké, na uraim, akkor it's done. Szigetelt kunyhó, egyébként itt még van valami hirdetőtábla, ezt lehet meg kéne még nézni. Na mi a faszom ez itt? Keres új kontraktust. Ja. Oké, de ez a izé már. Várjál, ez már. Ja, érthető. Érthető. Jó, ez most akkor nem kell. Na ugye ez jó. Új pálya. Ez kártya. Új pálya. DLC. Kártya. Na, itt van ez az. Dandelion. Totrolus, csövi. Mehet is. Ja, Dandi, az első résztől kezdve. She casts no spells. On my honor. An elf's honor worth less than a man's Húha. shit. Ugye itt már ezeket is... Az fassa. It's chamomile. Should have stayed in the forest. Where are you scurrying to, Rich? Let's see your pass. Anyáda. Pass. What pass? Kind of pass confirms you ain't no mage. Can't enter or leave Novigrad without it. Hát ez szép. Sorry. Don't have a pass. You'll scurry no further then. Néztem, Snack, szia, igen. Hang on. Adás elején How do I beszéltem get róla. Start by making an offering to the church. Then you'll need 3 pure salt. Let him through. Here's his papers. What? But where? Not your concern. Back to your post. Na. Regards from Siggy Reuven. Ó, kösz. Streets respect, Witcher. Örök tűzmenlevél. Passza, tehát akkor bejutottunk. Alright. Guake leaves you toothless. Guake. Mutant. Nyád a mutáns köcsög. Praise you with all my heart. Na gyerünk. The last individual who tried to come in on my business, it took them a month to find him. Am I being clear?
Chive. What's the fuss about? Can you not treat me as a bit of healthy competition? Why are you even talking to him, Duke? I've always maintained 2 smashed Hello, knees Ivan, are worth Dacia. 1,000 words. Oh, get out. Glad you came. There a problem? A problem? There's some kind of problem here, gents. Oh, just wanted you to meet my new pals before the bugger the fuck off. Because we're just parting, right? We'll have our reckoning yet, Chive. Soon. What's this? Some flea-ridden mutant. Take a peek at what he's got inside. Next time, Earl. Let's go. Right, and don't show your hides round here ever again. Well, that puts me up to the neck in fucking shite without a shovel. What's this all about? Doing business with them? Exactly the ploughing opposite. You see, Geralt, old pal... About to ask me for help, aren't you? The thing is, I sort of kind of owe a wee sum to a mutual acquaintance to pay off the debt. I've made up my mind to get serious about Gwent. Getting better by the minute. Not the playing of it, mind you, but the cards themselves. Rarest of them fetch princely sums these days. Got a buyer in heat for my collection, missing just 3 cards. But Duke's direct. Fine. Angela, Vigo, Isengrim, and John Natalis. Devilish hard to get up. Wait, you don't even know where to look for the... Nah, it's not as bad as that. I'm betting Zed's got them. He quit. Hát remélem, hogy nem tudjuk Big csak... fish in the card pond. Ó, There's a shop bazd along meg, the csak south wall. kártyázni kell. And thank you, Geralt. No problem. De nincs egy kibaszott kártyám, nincsen meg, hogy szabályokat sem tudok, faszom. Mindegy, veszélyes játék, mi ez? Ja, jó, hát ezt majd megszerezzük, jó skacok? Megígérem, ezt majd megszerezzük. Ezt majd valahogy kiszopkodom off-streambe valahogy. I know, which is exactly why I'm considering... You're always... What was that about? She spat in my face. Or might as well have. Called me a whoremonger and a witless hack. Can you imagine? Wit is my forte. Gotta say, Priscilla's really growing on me. Save it. And why don't you save your pouting? Prove to her she's wrong. Exactly what I plan to do. I've always dreamed of having my own cabaret. A bit of paint and plaster, and this place will do splendidly. Just one hitch. You need coin. So, if you happen to get a break between drowners and ecamajigs, maybe you can help an old friend out. Ez nem jó, ha én adok kölcsön. How much do you need? Maybe I can lend you the coin. Thank you, Geralt, but I refuse to take a single crown from you. You know what they say. Fastest way, but a favor. Igen. What kind of favor? I dated this girl once, Sophronia. That's a name if you can believe it. Has a merchant for a father. Importer? We can borrow the coin from her. Fine. Tell me what you want. Got a feeling you've a plan all cooked up. Sophronia could still be holding a grudge after our unfortunate parting. But with a touch of help from you, I know she'll forgive me. And then give me that loan. What's this help into? First of all, we need to borrow a dull sword from Marina, one of her props. You know, the kind they use during performances? Get that, then meet me out. Let's say I agree and go see Madame Irina. Something I have to finish. But I Mi az, hogy nincs rá időm? Mi az, hogy nincs rá időm? Nincs olyan opció, hogy elfogadom. Something I... Sorry, Danda. You always say that.
Got a minute? For you, my friend. What did you want from Geralt? I remember. Exactly. Na, segítek. Fine. Geralt, get the sword from Madame. Oké. Ugye ez már megvan nekem ez a cucc. De így költsön kellék kardot Madame Irinától, de az a baj, ez már megvan nekem. What's he schemed up this time? Úgy néz ki, meg kell vegyük megint. Újbá tűnik. Pedig már megvettem. Armed ruffians in town. Scandalous. Szerintetek kijutunk még a mai adásba? Tovább rádió. Nem mi? What will become of us under Wonderful. Okay, this way. On your way? Don't touch me. Okay. Got a request. Need to borrow. Mine. I don't. Jó, de már megvan, úgyhogy kösz. Ja, hát ugye ezt pontosan ezt szerettem már meg. Ugye közben tegyünk úgy, mintha meg se történt volna, és már nálam van, és kimehetünk oda. Hova kell menni? Szaladok. Hát ugye nem távban van, de volt olyan ideje. Elviszünk, hogy ez így lesz. As the dwarves and pots all wait till fucks you blame that on. Whoa! Gandhi. Alkonyat után. De úgy is van. Kedvesebbek, igen? Finally made it. Listen, here's the plan. Sophronia loves adventure-filled romance novels. Ugye ez szinte már ki van maxolva ez a hero in zóna. her eyes if I can just save her from a bandit. I'll have her eating out of my hand, and there's no way she'll begrudge me that loan. Want me to be the bandit? Knew you'd see the sense in it right away. Jó. This could actually work. Written your lines already. You've written what? So you know what to say during the performance. Here. And your mask. Put it on. Sophronia can't recognize you. But... No time. Sophronia's coming. Stick to the plan. We'll meet at the Rosemary in the morning. Ja, jó fasz. Stop right there. What is this? Help! Save me! Tremble, flaxen-haired wench. Bow before the Prince of Thieves. Not so fast. Drop your sword, scoundrel. This is your first and last warning. Dandelion! 'Tis I, though the scum of the city call me the Crimson Avenger. No, not the Crimson Avenger. Silence, vermin! You shall regret the day you were born. Murderer! Crimson Avenger! You're better than I thought. De ez akkor sem az meg... Gyerünk, Dandi! Tessék! Nem kiabálok. Csinálják ezzel? Hanem meg se akar ütni. Go on, Dandelion! I mean, Crimson Avenger! Na végre. Ez az. The Crimson Avenger triumphs again. Are you well? Meg kellett volna leütjük. One blow struck true. Another scar from my collection. Come inside. I shall bandage you up. Be gone, vile bandit, or the Crimson Avenger will beat you senseless! Sheep's liver. Where's one to find it these days? Egész jól sikerült. Oké.
Remek. Na, akkor most majd reggel találkozunk a Dandival. Szuper. Ajjaj. Jöjj. Novigrad. Strange. Mi? Free boy. Oh! Push your old woman arrows! Mi a strange? Várjál csak, mert ez itt a Trissnek a... Várj, de felé hát ha van itt valami, hagyott nekünk itt valamit. Házi úr. Az utolsó kívánság. Oké. Ez a házi néni. Frighten me. Nincs más. Na jó van. Azt hittem pedig lesz itt valami. Hát lett. Jó kis fagyás, fasze. Ja, mindegy. Szép volt. Nem küldök jelentést. Nem igaz. Hát ilyet? Jó. Oké. Na skacok, most már ezután tényleg átmegyünk ez a quest után, mert most már elég sok Novigrádi 5000 quest. Ugyanott rohangálok csak. I'd disappeared. Yet Geralt soon discovered my whereabouts, a cell in the dungeon of the Temple Guard. With the help of our friends, Geralt managed to free me. Good thing too, for indeed I knew what had happened to Ciri. Sadly, she was no longer in Novigrad. Pursued by bandits, then cornered by the Temple Guard, she had disappeared. De legalább mehetünk egyből innen oda. Szuper. Hard time finding any work here, Wickham. But the richer sure comes in handy at times. Ne kapkodjál, Geralt, te büdös passz. What do you want? Strange. Tényleg valamire. Valami történt, de leszarom. Random event. És reggel kell találkozni ráadásul. Na szerintetek sikerre jártunk? Vagyis jártunk. Ugye big fucking question. Don't make me sick. Monday. Okay. There's been a misunderstanding. You're here too early. We agreed to meet today, so we've come today. Supplies are all hauled in and the crew's raring to work. We'll start just as soon as our lovely directress gets round to deciding on the decoration. But Dandelion doesn't even have the coin to pay you. Turns out he does now, or soon will. At any rate, he's working on it. See, it's all peachy. So will you finally decide what style you want for this interior? No, nézzük. What are our choices? Master Dandelion said he was torn between boudoir style and theatre decor. Promised to let us know his choice as soon as we arrive. Now we're here, but no decision's been made. And the lady's horribly surprised she's to choose. Though apparently this whole renovation's for us. Majd én megmondom. For me? Well, it's not for me. I've no idea what Dandelion would like.
Á, de mondjuk ebből kiindulva. Na várjál, rákenjük a csajra, érted, tesz időn is. Sure, I've known him longer, but he's never so much as changed his socks for me. He's doing this for you, clearly. You should decide. Both our lives have revolved around the stage. Cabaret is a form of theatre, in a way. Fine. Let's do the theatre decor. I certainly hope it'll be to his liking. A wonderful choice it is. At last. Gentlemen, you're done lollygagging. Get to work. Well, guess this cabaret's the real thing. Ever since Dandelion inherited this place, he's talked about it constantly. I just never expected him to take action. And so quickly. Who knows? Might even settle down now. Despite what people say about him, Dandelion approaches life very rationally. Jó, persze. True enough. Adheres to the principle that a life enjoyed is a life well lived. You needn't mock. I'm not. I mean that. Nothing wrong with the principle, Dandelion. Dandelion can also be responsible. He always pays anyone who works for him on time, and he's never missed a performance. Sure hope your opening won't be the first. He's still not here. Well, he said as soon as he got the coin, he'd go see Polly, our choreographer. I certainly hope he's not gotten into trouble. Anything's possible with Dandelion. Ó, baszki, nincs itt a Dandy. Remek. Eljöttek ebbe a lábával, viszont be tudok most pakulni, ugye? Tehát legalábbis ezt a kardot biztosan. Meg ezt is. Szóval nem tudom mi lesz, pedig rövid. Nem jelók lesz. Ja. Mindegy, gyerekek, azt is. Jaj, na nézzük. Well, you know. Ez a Kovács. They say some witches spine come now. Ain't nothing. Ezt a szar fegyvert kaptam, pedig azt mondta, hogy élete fegyverét készíti nekünk. Azt abban a másodpercben megkaptam tőlem, adtam el neki. Szép csumát fizetett. Mondjuk. Anyádat. What's the ruckus about? Polly and her half-brained fiancé. They're fighting. She's the only one in this town who knows anything about choreography, and that lummox won't let her work for me. Hi, miss. Hold on. What are you doing here? We were gonna meet at the Rosemary. We were, but you didn't show. Priscilla started to worry, so I came to see how you were doing. Priscilla started worrying about me? That's so nice. Less for her than for you, I'm sure. So let's get back. Did you not hear what's going on? Jó, segítünk. No idea. Wait. Bótkulcs. Fine, but... Beheading a king. Find anything? Not here. Valahol itt lesz, de berúgom. Ott van a Not vödörbe. here. A vödörbe. The key. Na nézzük. Megaxizzuk. What the devil's this? Get out of my house! Watch it, and leave the woman alone. What the... She's my betrothed. But I'm not your property. I love her. I'll not let her sway her ass in his brothel. Whoa, slow down there a minute. This is clearly one gigantic misunderstanding. One I can clear up in the blink of an eye. Shove your excuses up your ass. Sod off, or I'll split your skull. No. My friend asked you nicely, so please be courteous in return and hear him out, or we'll settle this another way. All right, talk. Hubio, right? Polly's told me so much about you. She said you're erudite and have an open mind. You said that? Well, there's a truth to it.
My mind's the open salt, but its open saltedness ends when my betrothed starts wagging her arse around brothels. Get out of here, both of yous. Polly's not going anywhere. Na, várj, hadd fejezze be! Let him finish. There's no brothel involved. You see, friend, Geralt just hit the nail on the head. For what you have there is the old publicity placard. Old? Very. From a time when my establishment was under different management. I, however, would never let any indecency take place in my cabaret. My very reputation precludes it. So, what's all this about? Your betrothed is a first-class artiste, and I want to offer her a position worthy of her talents. She's to be my choreographer, and that in turn means she'll receive a share of the proceeds from every performance she choreographs. You mean to say coin? And fame. No flirting required. You have my word. I suppose. In that case... I knew you'd agree. It's settled then. Hát easy. See you at the Rosemary, Polly. Jó, akkor ezzel is beszéltük. További szép napot. Well, I'm off. I'll catch up to you. Whew. Never expected that to go so well. Hát ugye ebben régi időben valaki ilyen jobban tudott kicsit kommunikálni a többiektől, hát az meg az bármit elérhetett. You handled it well, Dandelion. Man was body in your hands once you called him erudite. In negotiation, as in combat, the key is to find your opponent's weak spot and to... So, time to... I've still got to stop by Rotlex. Commissioned some new placards from him a while ago, but Hubio came across the... Ja, majd hozom. I'll go see Rotleck. You head back. Really? No. Oké, elmegyünk. Kikötőnöget. Legalább azért kellene elmenjen egy szavas mondatok, ami tök sokáig megy, ezt nem pörgetődik el magától. Na. Novigradi kikötő. Milyen köd van. Butcher when I grow up. We can go at it here. My place. Oh, fiends take you! Ugye ezek már szerintem konkrétan ismétlődnek. Egy csomó címmáján ismerős volt. Hát egy idő után nyilván ismétlődnek, már nem kizárt, hogy végtelen legyen. De jó lesz már harcolni, egy kicsit skacok, már még várom, hogy menjünk tovább. Bandit. Igen, igen, tehát ezt olyan okosan kellett csinálni, vagy jó pozícióban. You ain't alone. Damn halflings in debt to half the city, but I'm here to scrape mine before the carcass is picked clean. It's not enough for everyone, so bugger off. Feeding time's first come, first served. Na bye. Csak a plakát oké. De nem is hagyom, hogy lopjátok, ne kezdjük ott. Strange, don't recall asking. Come on, come closer. Hát nem lehet már, persze. A lop nélküli lovas. You'll regret this, ugye? mutant. Ja. Come on. Működik ez után? Ne, kurva, ne. Easy. Nem látok. Nem látok. Továbbra sem látok. Ez a zöklözős harc a harmadik részben azért rosszabb, mint az egybe volt amúgy.
Tell me what you want, damn it! Placards. There ain't no ploughing placards here. And Rodlick, where's he? Same place as always. Vehicle Bud Estate. Losing his last crowns at the races. Bassza. See, wasn't that? Ennyi. Nézzük csak mik vannak még itt. Ha már... Jó, amire menjünk. Semmi jó. Oké. Az csodás. Bazd meg, várjatok, az elment a versenyre. Ugye az izé versenyes rész. Valószínű még versenyezni fog kelleni. Több gyanús. Akkor átütsz, mint a karddal ütni. Ja, abszolút unbalanced. Jó. És akkor jövünk ide, ugye? Úgy van. Értek, itt volt a maszkos bál. You rider pulls into the lead. Seems you're a considerable sum in the event, but you shan't back out on that account. You Rodlick? Henri Rodlick, artist, painter, debtor, and martyr to my art. At your service. Dandelion sent me. Oh, yes. Tell him his placards are done and safely hidden away. Yet, alas, I cannot fetch them, as a group of angry creditors has seized my home. Think I might have run into one of them. Then you know my predicament. And now, Count de Louverton has offered me the chance to win it all back. I'm to wager on a race. What's there to worry about? This is your chance to settle up, get a clean slate. We've had a spell of bad luck lately. Should I agree to de Louverton's offer and lose, I shall be in bondage to him for all time. Kifizetem, de hogy no strings. Thank you. Let's just say I like to do a good deed from time to time. Can we get those placards now? I'll bring them to the Rosemary in time. Fine. Wow, trade. What about trade? We shall lose our shares in the maritime company. Such are the times, my good friend. Wondering if I could take part. If you've coined for the right, decide quickly, please. Grand X. Competitors, saddle up! On 3! Kár, megint csak ketten vagyunk itt. 2, 3, off you go! Hát ez a verseny... Ugye, hogy most ő elindul, de most megvár. Hát ezt már észrevettem többször is. Hogy nem megy tovább. Tehát gyakorlatilag így megyünk egymás mellett. Tehát hogyha én most lelassítok, figyeld? Most tőle... Egyébként ugye így. És látod, megvár. Tehát hogy figyelsz. Kopaszpinál a paróka, annyit ér ez a verseny amúgy. Most már visszaérünk. Hear ye, hear ye! The final of the Erasmus Vegelbud Memorial Derby. Not bad, yet we shouldn't kid ourselves. The competition was hardly. Shall I sign you up for another? Kiváló verseny. Nem? Majd később. Jó. Captured and displayed in the sideshow of the circus. Whitehead like a miller's son. A verseny megfelelő, tehát hogy itt még ezt lehet majd tóni tovább. Oké. Ezt már megcsinálom. Én nem tudom, ez is ilyen 2 bites lett ez a verseny.
Vagy csak nem tudom, annyi neki kell menni, és onnantól beglitchel, vagy nem tudom. Next gen, vagy a next gen, ja, az lehet. Az lehet. Várjál, itt van viszont valami izé, ez itt mi? Hirdető tábla. Véteményt, ez nem lehet, hogy a izétől? Várjál. Aha, de. Ugye ez már DLC, úgyhogy ez már nem kell nekünk. De mindent, ami jó volt a Game Pass-t, elbasztak valószínű. A nagy Erasmus emlékfutam. Hello, veres egy na nézzük, mi lesz itt most. Grand opening tonight. We start in G major, and... Well. See, the crew's been hard at work. Not bad. I love it. Especially the, accoutrements on the wall. Tuti rendesen versezni kellett, hogy... Well... Valamint, hogy a staminára figyelni a lónál. Hát nagyon más nem tudsz csinálni. What about Rotlick? Did you get the placards? Rotlick said he'd bring them on his own. Hát szerintem csak kerültük. Great! The best way I can think of to promote the chameleon. Guess everything's ready. So when's the opening? Soon. We start our dress rehearsal in an hour. I just need to nip back home for my dress. Okay. Thanks for everything. Don't mention it. Seems my cabaret dreams are about to come true. No. So, around to celebrate? I'm buying. Na mehet. Why not? Ebben most benne That's my boy. The foreman mentioned he saw you and Priscilla talking. He saw right. And she say anything about me? Hoppá. Kövér vagy és büdös. She said something that made me think she's not entirely normal. What? That you're responsible, got your feet planted firmly on the ground. You're pulling my leg. Not this time. One thing's eating me. How do you manage to get the loan from Sophronia? Ugh, wasn't easy. She got so excited about our performance, I had to read to her for 4 hours. 4 hours from the cloak and the dagger. You mean you didn't... Are you crazy? Who do you think I am? Oh, She's late, of course. She knew how important this night was to me. Of course she did. Probably just making herself gorgeous. Takes time to play. So it's true. A woman's vanity knows no bounds. Master Dandelion! Priscilla, she's... What? No, Speak, man! She's badly, been attacked. They took her to Vulmerius Hospital. Attacked? She's hurt? Aye. Geralt, come with me, please. Of course, let's go. Gods. Priscilla. Is she gonna live? Well, I'd say that's certain. Her condition's critical but stable. Beg your pardon, but you are a relative? Relative? No, a friend. A very close friend. Dandelion, correct? She uttered the name in her few moments of lucidity. I am Joachim von Gratz, head of surgery. Until recently, a lecturer at Oxenfurt Academy. Enough of the courtesies. What are her injuries, besides her eye? A concussion, cranial swelling, incision into her larynx, and scalding inside the throat and esophagus. Clearly someone forced her to imbibe a caustic fluid. Who could have done this? That I do not know. I do, however, know she is not the perpetrator's first victim. How can you know that? I've seen wounds like this. They're not the kind one would forget, don't you agree?
In fact, just this week, a corpse turned up in the morgue with similar injuries. And no heart. No heart? Nem mondod, You mean that Nightingale. might have happened to Priscilla? Is someone looking into this? This is Novigrad. Only the innocent burn here. Geralt. Hát ezért nem kell sírogatni a népnek, mert ez lesz, hogy játékból baba verzum lesz a gémekből, gyerekek, így látják? Find the bastard who did this. Find him. And kill him. Don't need any convincing. Come on, Dandelion. Let's think about what we can do. I would suggest examining the previous victim's corpse. It has... No need to look astonished, gentlemen. As a surgeon, I know the importance of preventive medicine. Rather than... Think they'll let me into the... By the main entrance, certainly not. Sewers. As often as required for... Alternative treatments. We can discuss this en route. Jó, mehetünk. Van. I'll get whoever did this down. Thanks. Szívesen. You lead. So, preventive medicine you practice in the sewers. What's that about? Think. Sewing up drowner victims can grow awfully tedious. Is it not better to nip the problem in the bud? I tried to get the temple guard to enter this. Hear that? Been hearing it for a while. Draw your weapon. Ja, majd lassan kell megint egy upgrade-et csinálnunk, mert jelenleg izénk az kb. Az level 9 vagy 10 csináltam meg, de nem tudom. Hát 200-akat ütök ugye alapvetően. No sugarcoating. Her wounds will heal, but it's her voice that concerns me. Surely you understand what a terrible blow that would be to a Trobritz. Enough to strip her of the will to live. Any remedy for that? I fear only your friend Gandalf can be of help on that count. Na hát szép, mondhatom. Take the ladder. Kibaszott billentyűzetes fordulást, bassz meg. This is the place. Come, the quicker we take care of this, the better. Why? Got somewhere to be? Someone might disturb us. The coroner, for example. Or Reverend Nathaniel Pastodi. Very well. We seek the corpse of a dwarven woodcarver. Várjad, most hol van? Ez zárva, jó. Pengél gomba. A lófütyülő. But of course. Yes? What is it? Looks like necrophages got to this one. Necrophages. Human. Wrong body type. Most érünk el ide. Jó. Calluses on the fingers, sawdust in the beard, clothes sticky with sap. Must be our dwarf. Excellent. I trust you don't grow weak in the knees at the sight of blood? Not a bit. Start the autopsy. Where? Mi szerve a fejem? Let's look at his head. Hair smells like it's burnt, like he was in a fire. Notice anything else?
That his eyes have been scooped out, for instance? See this? Indeed, so thin as to be a small, extreme. But why? The wound is too small to bleed, and there are signs of swelling. Let's examine his torso. What have we here? Deep wound on the left side. Let's examine the chest wound. Yeah. Wait a minute, there's something else. De mi van ott még? An egg from an amphibian. A salamander? Scorched but intact. I attended some lectures in herpetology as a student. Afraid I don't recall any amphibians that would lay eggs in... Look at the scar. Wounds long... Means nothing. Look, no swelling, no bruises. Open the abdominal... Due warning, it... Once fought a zoogle up to my waist in sewage, so I doubt... Formaldehyde. A medical novelty. Heavily diluted. Explains why there's no smell of decay. And why his throat's scalded. Bassza. Jó. Visszajövünk a fejre. Let's look at his head. Notice anything else? És megnézzük meg ezt a másik kettőt. Let's examine them. Just like Priscilla's. There's burn. Yes. And some grey... Murderer gouged out his eyes, then put burn... So it seems. Looking at the wounds, it appears... Bassza. Kész. Look at his hands. These welts. I'd expect so. No one could... Speaking from Yes, that of a victim. Spent a year in the dungeon. Some other time, maybe. See the callus? Our dwarf. See anything interesting on his... His right foot. The ankle swollen. Toenails broken. He clearly kicked something. Doesn't strike me as the right time. Apologies. We surgeons... His genitals. We ought to inspect those. I sincerely doubt they bear any relation to the matter. Nem baj. We'll see. Pull down his trousers and... shit. Syphilis, actually. Early stages. No sign of diffusion. Think there could be a connection? Only as the killer's potential motivation. Csak le. Ó, bassz. Syphilis. All right. Think I know enough. Enlighten me, please, because I've still no notion what this is about. What the motive might have been. Szóval ezt a játékot azért játszunk, gyerekek, nem azért nehéz benne bármi. Bazd meg. Hát... inkább ilyen rituálist mondanék, vagy inkább talán rituális. It's some kind of sick ritual. You saw it. Burns in the eye sockets. A fire eternal. It's a lead worth following. Fabian Meyer. And I'm Hubert Reich, the coroner. I've come to perform the autopsy, but I see you've done it for me, Joachim. As always, you interfere. A student. Lifelong learner. Very well, speak. But be quick. Woodcarver's body. Where was it found? It's important. Plan to investigate? Exciting. He died in his workshop south of the market square, just beside the gate. Yeah. But the woodcarver, Eustace, the corpse collector, brought us the body. Who are these people? No. I believe I made it clear no one's to be allowed in under any circumstances. You did, but they're friends of the deceased. Here to collect the body. Out of the question. Show them out at once. As your reverence wishes. Gentlemen, follow me. You shall leave via another route. Why do you... Közel volt.
Hát én nem tudom most mi történik. Még ekres a semmiből. Nem akarja, hogy ezt a Novigrádot befejezzük, és most fingom nincs, hogy hol volt a mentés gyakorlatilag. A franc egye meg. But finding me proved no simple task. For having fallen afoul of Novigrad's underworld bosses, I'd disappeared. Yet Geralt soon discovered my whereabouts, a cell in the dungeon of the Temple Guard. With the help of our friends, Geralt managed to free me. Good thing, too, for indeed I knew what had happened to Ciri. Sadly, she was no longer in Novigrad. Callous X, not wet. Note. Those yes, murder. Sip. That's just. What? That's. Wait a minute. Quiet. Open. Head. Once. Look. It means. Alright. Enlightened. It's a. And I. Very. What planned? But the. Who are you? Out of the. As. Why? I was. Well. Elpörgetem. Nem érdekel. Ez a lényeg, tudjak menteni. Kész, majd nekem kifagyjon. Így köszönöm szépen. Ja. Anyátok. Oké. Oké, ez csodálatos, de most... Jó, itt most én elmentettem játék, jó? Kíváncsi You, Eustace, the corpse collector? I? How'd you know? Fourth sense, I think it is. You bring... Oh, yeah, I remember. No ice, no art, one of them, right? No purse neither, as I recall. You searched Fabian's body? Well, I cast an eye in his pockets, made sure nothing went to waste. I call a spade. You rob corpses. And I call a prick a prick. It's none of your fucking concern. What? No. Talk. What did you find on him? As you wish. Triflings, baubles, gloss-beaded ring, handful of coins, and a letter. Look, vellum, quality parchment that. I'll wipe off the writing as silly as new. That's human skin. Priscilla. Next victim's name. If you'd given this to the right person, she might not have been hurt. What the fuck do I care what happens to some No. Oi, fucking hell! What was that for? For everything. Cotta. No bread, no coin. Oh. Dum-de-dum-de-dum. Double shoes. So, how you go with this thing? I was flipping about my own business.
Witcher? Itt valami baj történt szerintem. What's the rush? Humans. Anyone home? Be gone, or I'll sick me hounds on you. Molly, Nem indult el script, ugye? Relax. I'm here about Fabian Meyer, looking for his killer. That's altogether different. Sit, you stupid mutts, lie down. So who might you be? The Stiff's brother. Gus is the name. We ran a workshop together. Meyer and Meyer. What'll it be now? Just Meyer? Name it. I'll be closing it down now. As soon as I find a buyer for this shack, I'll head on to Mahakam. Be near my family, or what's left of it. So, what do you want to know? What can I tell you about Fabian? Your brother have any enemies? 'Twas Fabian who threatened this one last. Oh, you were a good dwarf. Craftsman like no other. But you were an incorrigible whoremonger as well. Whenever we put a bit of coin aside, I'd say, let's buy some tools, quality timber. Took to following one in particular. He'd say, 'tis all your fault, dirty bitch, human dish rag, and other obscenity. Know where I can find her? This city cemetery. She died a few days back. Tell me what you... 'Twas like this. Had some work in Oxenford, and I was coming home. Saw a plume of smoke rising over the city. Thought to myself, blast it, gonna miss and burn another hag. But the smoke wasn't coming from Hierarch Square. See the soot stains? That's where they burned our sculptures. Folk gathered round the blaze. Talk to your neighbors. They see... Claimed not to. But even if they had, they'd not have helped. You know they could have folk give bleed no... Need to look... Be my guest. Bloodstains. That's where Fabian lay when they Na found most him. már működni fog ez is, ugye? Bloodstains. That's where Fabian lay when they found him. Az a levél, bazd meg! Az a levéllel lehet, hogy rábasztunk amúgy. Murderer dragged something heavy. Statues. Or a corpse. Mind if I go inside the workshop? I've not even peeked inside since... Na nézzük, itt mi van. More bloodstains, but not near enough to say he bled to death. Unless formaldehyde. Doubt Fabian used it. Furniture got knocked over. This looks like it was kicked. Furniture got knocked over. This looks like it was kicked. Eyes. Humanoid. Completely rotten. Jesus. Nothing here. Na jó, akkor ezt itt megvizsgáltuk, el is tűnt minden, és akkor már csak a izé maradt. A Priscilla Stetszín. Come to sell them at market. Any magic ones? De mit keresett itt a Priscilla? Oi, Witcher! Coroner wants to see you. Been another victim. Told me to say the main door will be open for you. You're... Hát ez csodálatos. Várjál már, hát ezt hadd nézzem már meg. A brazier. This time of year. Forrástartó. Man's footprint. The murderer's maybe. Weight on his heel. Took a step back. Human. Priscilla's. Murderer fled before the guards arrived. Ran this way. Watch him, see what he does. Fucking come on! Is it? Kill him! Ne büdös fasz történt. Help me! Na, menjetek ide faszomba! Menjél! Gonna gut you clean, you ass! Na. Help me! Hát most mi történik itt?
Az édesapátot. That's it, you're in for it! Meg 80 damage-et kapnak karda, itt valami teljesen tönkrement gyerekek. Megöljenek, bazd meg, hát nem bírok kijönni a kibaszott kombatból miattad. Hát te itt valamit csinálsz. Think you'll gut me too, huh? Up your ass, deviant! Hoes can fight. Calm down, I'm not gonna hurt you. What are you doing here? Getting vengeance. Well, why are you staring? Have you not heard killers? I know. Here to look for clues and find anyone who... Fear I can't help you much. Take care. And I... Szép napot, Gizikém, te menjél a faszomba, na. Ez érdekel engem. Aggódó polgár. Ez örök tűz a ház lesz, valami örök tűz. Trail ends here. Strange. Even I couldn't jump this wall. Got a problem. I know that smell. Formaldehyde. Ez megvan, hogy itt nem haltak meg ezek a lobok most? Ezeket megöltem. Itt van a... Na jó, van mindegy is. I want more and more till you ain't got but your soul. Érdekes. Pedig ez valami orvos izére tippelek amúgy. Ezek a bemetszések, meg ez a formaldehid. Biztos, hogy valami ilyen orvos izét tudó dolog ez. Welcome, Master Witcher. Hello, Master Witcher. Geralt, right? I'm glad you're here. Held off on the autopsy till you arrived. Nice of you. Especially given... Because you came unannounced and in unfortunate company. I also had Reverend Nathaniel to contend with. Our spiritual caretaker has left the city on some important... Who's the victim this time? Joris Aquinas, a lecturer in theology at Oxenford Academy. Any titles in particular? It seems all the tomes dealt with the eternal... Yeah, mortal... Let's start. Okay, now gladly. The wounds conform to the killer's modus operandi. The victim was bound and forced to drink formaldehyde. Next, the killer removed the eyes, placed burning coals in the sockets, then opened the rib cage and... What's this? A parchment. A message from the murderer. The name of his next victim. Patricia Vegelbud. Do you know her? Igen, az a nő. Yes. Even went to her estate once with... Gotta find her, now. Baszki. Akkor nem boncolunk, gyerekek, tipli. Ej. Till next time, Master. Na várjál, most gyorsan izé kéne nekem. Ez. There's a black box of tracing gorillas around. I've never seen anyone swing a sword as quick as you do. Most nem tudom, mi történik, megmondom őszintén. Tehát az emlékfutam, az most miért jött be ez a quest? Mindegy. Others won't hassle you, Witcher. Your average non-human. Come on. Baptism. Úgy. Hát erre kíváncsi leszek. És az egész úgy indult, hogy a Dandinak csináltunk egy questet. What are your wounds? Need to talk to Patricia Vegelbud. You think any bum off the street can... Her life's in danger. Let me in or have her blood on your hands.
if you thought this up, and I'll let you in. I'll throw my ass out the door. Always thought a guard was supposed to protect his charge, not his ass. So be it. I'll take you to Lady V. Yeah. Oh, Geralt, what a pleasant surprise. Not pleasant at all. I gotta see your mother. Her life's in danger. In danger? Come now. I saw Mother this morning. She seemed sad, true, but in perfect health. I'm hunting a serial. Why, even if it's true... He's exceptionally cruel when he kills. So let's see how she is, just in case. I find this all very hard to believe. Please, follow... No. Hallelujah. A fire fit for Bellatane, except it's the wrong time of year. I mentioned Mother seemed sad. Do you remember? In fact, she's in the midst of a crisis of faith. A rather serious one. We'd been to Novigrad. Mother had seen the pyres in Hierarch Square, but had not a word on her. She had all the holy books, insignias, and reliquaries gathered, taken outside and burnt. Then she locked herself in her room. We need to hurry. Megölik a anyádat. Nézegetünk majd. Hear that? Calm and quiet. Hát ez az. All seems to be in order. We should go in, just to be sure. You're relentless, aren't you? Fine. But wait here, please. Mother's certainly not in the mood for guests. Visítás. He ran out the other door! Catch him! Igen, basszus. Spread out! Murderer's still here! There he is! Get him! De nem én vagyok végelbúrni, bazd meg a faszomat, hát nem láttátok, hogy itt elszaladt az ember? Hol a nyoma? Itt volt a nyoma. De buták vagytok, te jó kurva élet. Na, de itt volt a nyoma. Hova tűnt? Erre jött el. Hát, ugye? What? Lost your nerve? Ez van borzalom. Fordulj a Geralt, Már nem látom a lábnyomot, amit az előbb láttam. Mert benn vagyok izébe. Reméljük, hogy még jó lesz. Bár fingom nincs, hogy merre kell menni, mert nem látom a lábnyomot. Mert kombatba vagyok, és ezeket az őröket én nem akarom megölni. Hú, de kibaszottul kellemetlen ez. Nem akarom bántani őket, de nem látom a nyomot, ami itt volt az előbb. Letagoltak útba. Jaj. Nem tudom, hova menjek. Erre jött, az biztos. Egyelőre. Most engem ezek el kéne picsázzanak, magyarul? Hát ez a quest, és ezt nekem tudnom kellett volna, hogy picsázzanak el. Hát de most nem... Halt! For I put a bolt between your eyes! Listen, you got the wrong guy. Save your trickery, taking you to the heiress. Well, killer's already escaped. Hát kérdés, hogy meg lehetett volna találni a killert. Meg lehet találni itt a killert? Ez nem hiszem el, hogy itt ez az egy lehetőség van csak. We got him, Lady Ingrid. Wasn't easy, but... Lower that crossbow before you hurt yourself. This man is innocent. Forgive me. I saw him running. Thought it was the killer fleeing. I was chasing him, and I'd have caught him if you hadn't gotten in my way. Out of my sight, at once! Ja, ugyanaz, jó. Okay. Mother! Why did he do this to her? Why? Bazd meg. Sránt a kurva.
A második. Because she blasphemed the eternal fire, only thing that ties her to the other victims. Ingrid, I know this is a hard time for you, but usually the killer leaves a note on the body, a note indicating his next victim. May I? Very well. But you should be on your own. I do not wish to see her in this state. I do not wish to remember her like that. Azt megértem. And let her be the last victim. Please. Bruises, broken fingernails. She defended herself. Must be why it took him longer, and why he almost got caught. Here it is. Sweet Nettie, crippled Kate's. Growing bolder, not just the name but the place too. Won't get away this time. What the heck? Az örök tűz igazsága. Same wounds as the previous victims. Examination would be a waste of time. Gotta get to crippled Kate's, fast. Nem tudom, mi történik Another a empty gamer formaldehyde bottle. Kicsit más talán, ugye? Jó, menjünk. Lássuk. Erre sem. Hát ez kellemetlen, sajnos ez bemúrdelt itt. Na, de jövünk vissza, ugye oda. Hát ez nagyszerű hír. Minden. Mindig Novigrádba szaladgálunk, skacok. Megvan? Ja, durva, hogy ennyi őr volt, aztán elment. Most értem meg a kutyák, meg minden. Ez valami Houdini lesz. Santa Clara. Nézzük. Sweet Nettie, where is she? Upstairs, but she's with a very important client. Do not disturb them. De. Well, it's life. Sometimes it's a handful. My board's stiff. Oké, megvan az emelet. Ja. No one will hear you, bitch. Not a soul. You, though? Whole town will hear you in a minute. Yet again you disturb me, and I so dislike being disturbed. I was to play with sweet Nettie, render her not so sweet courtesy to you first. First, gotta tell me why you do it. For pleasure. Satisfaction. Achievable with whores in a lot of ways, many traditional. Doesn't take killing them, trust me. Who said anything about killing? I could stop at a few burns. 3rd degree, but still.
This rosy skin will roast quite well. Spare me your lies. I've seen your victims. I know how they end. You don't stop. Not unless someone gets in your way. Like I'm doing now. What the fuck are you on about? Murder. You killed Fabian Meyer, Patricia Vegelbud, and many others. Bollocks. You're mistaken, vagrant. Mi van? Found a message on Patricia's body. Led me here to crippled Kate's. To sweet Nettie. If you didn't leave it, who did? I don't know. But I see we must talk. Calmly. Who knew you'd be here? Strangely enough, I don't announce these outings far and wide. There's but one man who... That's impossible. He treats Okay, főlettünk ültetve most, nem ő a The coroner. Said you were busy, that you wouldn't visit the morgue. Gotta go after him. Go. But to Warehouse 12 at the docks. He's there this time of day, procuring supplies. Formaldehyde. I shall stay here. I've unfinished business with sweet Nettie. After all, I paid in advance. Ajaj. Hát azért szerintem hagyd békén. You'll untie her, drop your coin pouch on the table, then leave here and never come back. Yes, I will. Of course. Good boy. Ügyes vagy. Jó. Az mi faszom ez a... Rihes emelet. Várj, itt ezeket a ládákat megvetni. Oké, hol kell kimenni? Vajon? Ebből a szobából? Ugye bár, question of the day. Itt. Remélem. Ezt köszönöm. How are you, honey? A kibaszott Protect. Na jó, akkor viszont tipli, mert akkor boncmester volt itt egy ez itt mi a lófasz? Blow the fuck off. Let's do this quick. Quicker. Get him from both sides! Haló. Hát de bazd meg, itt a kulcsod. Zárva kulcs kell, hogy... Hát ezt most meg aztán végképp nem tudom hova tenni. Próbálom még innen bejönni. És kulcs kell. Kötlitek ezt? Your every move will be counted and judged. Nem értem, ez mi volt. Atya. Na jól van. Húzzunk a vérbe. Really use a piss. I'm about to get my arse wet. I'm so... wet. Ja, hosszúra nyúlik kicsát, mindegy. Jó, ez a quest vonal amúgy. Nem tudom, mi lehet ennek az oka amúgy. Mi történik. De megint összeomlott. A harmadik. És ez így nagyon kezd nem tetszeni nekem. És hogy ugye ez mitől, azt senki nem tudja. But finding me proved no simple task. For having fallen afoul of Novigrad's underworld bosses, I'd disappeared. Yet Geralt soon discovered my whereabouts, a cell in the dungeon of the Temple Guard. With the help of our friends, Geralt managed to free me. Good thing too, for indeed I knew what had happened to Ciri. Sadly, she was no longer in Novigrad. Pursued by bandits and cornered by the Temple Guard, she had disappeared in a flash of light and a gust of... Milyen, hogy mentettünk, ügyes kacok? Aha. Na nézzük ezt a répázót.
Run out of formaldehyde. I underestimated you. You almost caught me in flagrante delicto. Now you've seen through my bluff with Nathaniel. Although, you've not divined all, I see. Mondottam, hogy nem ember. You would have drawn your silver sword. Mi lesz, vámpír valami? What are you? A vampire. Higher, of course. Indíték. Got a reason for killing? A reason to torture? I thought you'd figure that out as well. Szimbolizmus. The symbolism's rather obvious. Coals for those who are blind to the fire. The egg of a salamander born of fire to replace their cold, doubting. Yeah, symbolism's clear. What's not is why a vampire would kill in the name of the eternal fire. Should be equally obvious. I concur with the Church's diagnosis. Novigrad is a fallen city. Its population amnesiacs to the very concepts of decency and morality. So I decide... Hát haver, ezt biztos, hogy meghalsz. I never expected you to understand. You're a cynic and an nem érdekes, opportunist. ezért bántottad a Priscillát, hogyha innentől kezdve még ha van is logika benne. I last fought a Witcher 2 centuries ago. I do hope I remember how it's done. And you? Have you faced one of us? No, you couldn't have. You would have survived. Hú, bazd meg, ez ilyen rőzsefaszú lesz. Katakán volt, és kaptunk egy fegyvert. Jaj, elnézést, ez nem az, aminek látszik. Hát ez egy katakán volt igazából, csak itt ugye questbe. Magasabb rendű a faszomat. Hopp. Aggódó polgár. Na, kinyírtuk Priscilláért. A rohadék. Jézusom. Ja, benyomtam a 2 alappotimat ehhez. Hát ezt meg kellett büntetni, ez így nem volt kérdés. Jó. Hú, bazd meg oda. Kösz! Jó volt, jó volt. És nyilván, hogyha ez csak egy ilyen random quest, és itt nem a Priscilla meg egyéb, akkor meghallgattam volna, hogy mi volt ezzel a terve, de hát így ezt válaszoltam, hogy egy őrült állat. Egyébként azzal viszont egyetértek, hogy ez a város, ez broken, tehát innentől ennek itt vége van, de azzal nem, hogy az örök tűz nevében, mert az viszont meg ez a izével se, ez a mágus üldözéssel se, de az, hogy elkurvult ez a város, azzal viszont igen. Tehát, sajnos az érződik. Kifosztás. Így van. Yes. Did you take care of what I asked? Yes. Yeah. The Witcher's way. Thank you, Geralt. For me and Priscilla. Jó hosszú volt ez a quest, bazzeg. Did my part. Your turn now. Take care of her. Good care. I will. You'll see. Treat her better than the Dryads of Broccolon could. She's talking again. Nice surprise. Isn't it? Professor von Gratz told me her wounds are healing faster than a troll's. Not the most flattering comparison, but encouraging. Maybe
She might even sing again someday. For now, we'll try performing as a duo. She'll play the lute, I'll sing. Dandelion and Calinetta. Got a nice ring to it, doesn't it? Sounds great. Good luck, Dandelion. On stage and off. Na gyerekek! Kész. Most már kész. Meg vagyunk. Kész az összes quest, amit el lehetett érni. Akkor ezt a fönti zónát, ezt majd a DLC-vel együtt fogjuk akkor megcsinálni, hogy beszéltük. Most viszont megyünk át, gyerekek, a SKELLIGE szigetekre. Haha! Jubileumi pillanat. Mennyit voltunk itt Novigrádban? Kibaszott sokat itt voltam. Nagyon sokat itt voltam, vagy ki is lett maxolva. De volt benne content szerintem itt bőven, úgyhogy gyerekek, Novigrádtól most akkor könnyes búcsút veszünk. Aztán mehet a következő zóna. Volt egy pár adás, igen. Hát, kacok. Novigrád. De nagyon szép élményt adtál nekem, köszönöm. Passza volt. SKELLIGE. Na és itt az új zónas kacok. Fuck yeah. Oké, és itt ugye most majd az lesz, hogy itt majd megint lassan fogunk fogunk csinálni egy upgrade-et. A karira. Az ott egy erőhely. Honnan? Pedig itt ez volt a izé, nem skacok? Itt értünk partot. Meg tudtuk patkolni a trészt, így van. Mágikus robbanás. Passza. Nagyon jó meg lett csinálva. Na gyerekek! És ez kicsit ilyen AC valhallás lesz, ez nagyon fog tetszeni nekem, ez az északi ilyen viking mitológia szerű is, meg hegyek, én nekem ez az egyik kedvencem. Úgyhogy ez most itt a nagy város után ez kibaszott jó lesz. Uram! Járjuk. Oda néz. Te, az a farkasban, az meg az valami NPC volt. Na mutasd, mi van itt? Mi van itt ebbe a zónába? Várjál már. Remek mívű, az jó nekem. Ezt megveszem. Istes eszencé, beszartak a magános bolygó úti kalauza. Jelentsen az bármit, igaz? Na, mert nekem ez volt. Ja, az 5-tel nagyobb az. De jó a zene. Eszus. Yes? Come, take a gander. They'd sawed through his ribs. We're about to rip his lung out. So one went searching, and that's when the bird flew the coop. Wow. Nem akkora ez a térkép, mint ez a másik volt, hanem ugye ez kisebbnek tűnik. Azt a...
can't I play today, Dad? Na, itt van quest, most ugye nem veszünk föl itt semmit, kis questeket. Egyelőre itt elindítjuk a fő questet. Hogy mi van itt? Ja, így csinálták azt, hogy fel a hajóra megütték, azt rányilasztak. Minden múzeumban is ugye ez volt. A tax. Ez nem tudunk csajnak tűnik, nem mindegy. You need not do this, child. I know, but I want to. Még jó, hogy nem viking, mert ő is menne a vikinget játszol. Bassza. Oda nézd, mennyi ajándék meg minden van a hajón. Ugye viszi a Valhallába. Silence! It is her decision. Ja, oda ment, igen. Ugye ez is ilyen hagyomány volt. You look beautiful. Most leszünk bajba, gyerekek, mert ennek viszont most már nemet kéne mondanunk. Nice to see you again. The eulogy. King Bran of Clan Twirsech has embarked on his final voyage. At its end, our glorious ancestors await him. Together they will hunt and raid. They will sit round the fire and praise the deeds of ages past. For now, he lives in our hearts. One day, we too shall stand at his side and face the sea together. That will be a good day. You knew Bran? Yes, he was well respected. Unlike his wife. Skellige is its clans. In times of war, tradition holds the clans unite under the leadership of their king. We've bid Bran farewell. Time to pick his successor who will lead us against the Black Ones. The gates of Caer Troll stand open to all who held Bran of Clan Twirsech dear. Mead and meat will be plentiful. During the wake, those who believe themselves worthy of the crown will step forth. Gyerekek, ezt most tisztáznunk kell, ezt a dolgot. Mert... Tehát, hogy ugye a Triss mellett most letettük a voksot. És most akárhogy is jó lenne ugye ez meg minden, de nem akarom, tehát hogy a...
Akármilyen hülyé hangzik is ez, hogy nem akarom így most megcsalni, érted? Tehát, hogy tehát innentől ő vele már nem nyomhatjuk ezt. Ez még szerintem belefér, nem? Come to the wake with me. Gladly. Feasts in Skellige, so predictable. Slobbering drunks, brazen boasting, and the inevitable rows that result. Yeah, nothing like the banquets mages attend. Remember the one on Thanid? You were there. How could I forget? I also remember excruciatingly well what happened after the banquet. Hát? Reading my mind again? Ennek nem tetszik a hangja a csajnak amúgy. What's more, I like what I see. Hát biztos, hogy úgy van a romansz benne, hogy nem lehet mind a kettővel. Tehát mindenki Mass Effect-ben is így volt, hogy ha egy elkomitót ad magad, akkor a többi az kiesett. Did you learn anything in Velen? Miért megy arra mindenképp ezt is, ja? Na, ami Velent illeti. Menjünk sorba, mi a helyzet. Awful place. Somehow Ciri wound up at the castle of the local ruler, a baron, self-proclaimed. This was after she was injured. Injured? Was it serious? Don't think so. Must have recovered because this baron sent her on to Novigrad. Think she was looking for you at the time. These witches Ciri came across, she was lucky to escape them. Witches? Creatures more like. Hát mert úgy érti, nem ezzel, hogy egy kicsit azért pusolja rád ezeket az opciókat. Emlékszem, mi történt a bankett után. Kira. What on earth is Kira Metz doing in that wasteland? Hiding from witch hunters. Listen, she told me an elven mage had been there looking for Ciri. Good. You'll need to tell me more when we have some time. Jó, na és akkor most jön az, hogy a Triss, ugye? Novigrad? Been to Novigrad. Ciri was there, looking for a way to lift some curse. She's not there anymore. You're certain? Yep. Heard it from Dandelion, with no embellishments. Do you know any more about this curse? Not much. Ciri ran into some trouble, never finished what she went there to do. I recovered a phylactery. She was looking for a way to enchant it. I'll look at it later. No. How about you? What have you learned? Something strange happened on Ard Skellige a time ago. A disaster brought about by a burst of magic. Extraordinary, really. Natural anomaly. Never seen anything like it. My intuition tells me Ciri was its cause. As much as I respect your intuition, Yen, we need something specific. Evidence. I'd know for certain if I was able to inspect the disaster zone. Unfortunately, Ermion and his druids aren't letting anyone near. Ennek még az ülése is olyan. Érted? Hát úgy lett megcsinálva. So why won't Ermion let you inspect the area of the anomaly? Call it a difference of opinion. A large, loud difference. Look, it's Krach. White Wolf. Greetings, Krach. Nice to see you at the wake, and I'll not accept any excuses. I've an important matter to discuss with you. Már a Triss. Már bezsákoltuk. I shall wear black and white for the nem feast. tudom még, I majd count on you meglátjuk, to jó? don something complimentary. Something that doesn't reek of 1,000 hunts. Yen, you know I can't stand new doublets. Just too tight till you break them in. And just like Krach, I'll not accept any excuses. We're not here to enjoy ourselves. We've matters to resolve and should dress appropriately. I've rented a room at the inn. Took the liberty of laying out some clothes for you there. You ought to go. Choose something. In the meantime, I've something to attend to. We'll meet at the entrance to the feast hall. Triss plusz Jentim és két szék között földre, az a legjobb. Tesco-s Párizs, ide milyen Tesco-s?
Hát micsoda? Ez sokkal jobb az a csaj. Miről beszéltek? Ja, ja, bocs. Nem is hallottam. Szóval ez mindenre, hangga mindenre. Nem lehet tényleg. Már mondjuk lehet. See your pot vapor or Lehet, hogy a something. faszít a levegőbe áll. Uram? Can you swing an axe? Hát mondjuk. Skacok, ez a zóna, ez nagyon durva. Jó lesz. Ezt még nem. Oh! Well, my dad's off fighting. Krisznek bigger, Jan pedig dark. Igen, Jan az ilyen bossibb. Kicsit ilyen. Igen. A hangja is, meg hát ja. Ő ugyebár. What's it doing here? Wow. Maybe come to visit? Haven't seen a continental here. Vagrant. Lovagoltunk is volna, mindegy. Aztán. Ez rendben van. Fekete jobban bejön. Kinek mi gyerekek? Látjátok ti is? Egyik ezt mondja, másik azt mondja. Wonder if he's as strong as he looks. The bran of Clan Twisek. Their horns echo amidst the cliffs and peaks. Nagyon durva, hogy ekkora Bran távokat was a great tudunk. ruler. He needs a worthy successor. You speak as though you have someone in mind. Skellige's troubles very much derive from it not being a hereditary monarchy. Any upstart can be king and destroy his predecessor's legacy. The King of the Isles is a more symbolic position. That should change as well. A strong leader who wields true power. That is what the times require. Krisz újabb ilyen lejárt lemez. Krisztin. Nem Geralt a hegyről. I'm Geralt, a Witcher. Berna, Queen of Skellige. I'm glad we've met, but you must forgive me. Duty calls. Elnézést. I can see you chose your own outfit. You know, of course, that together we look about as good as lace frills on a battle axe. Everyone's got their De style. be kellett volna menni a fogadóba. Nem baj, nem baj, neki nem feleltünk most meg. We should mingle before they all get drunk. There'll be no talking to anyone then. Good thinking. I don't know what Krach wants, but when we meet with him, we should have clear minds. I'm not gonna drink. Why dull my senses when I'm in such pleasant company? Do you plan to compliment me all evening? I plan to tell you what I think. Nem is én mondtam ezt. Most passz meg, hát most itt tett az emberi ízógyűlölet ellen, nem? Nem én voltam, elnézést. So, what have you brought for the farewell feast? Bread, sheep's milk cheese. Our wagon's full of loot we ripped from the black ones. We've also wine. Garrett, there's something I've been meaning to ask you. Your beard. Why did you decide to grow it out? Don't really know. Must say it suits you. És kezdi. Oda nézzé. Lady Yennefer. Sir. Greetings, Arnvald. My companion is Geralt of Rivia. I am honored. Nice to meet you too. Quite a few guests. They come to bid their king farewell. They come to see the claimants to the crown. We wanted to talk to Krach on Crate.
The Jarl will join us shortly. He's assigned you a place of honor at the table just beside his daughter Ceres. Follow me, please. They've seated us here. I asked them to. Wanted to meet the notorious witcher Geralt. We've met. Don't remember? That was ages ago. Hjalmar and I were children when you last visited Orda. But you should meet your feast mates. Allow me the dubious honor. That's Halbjorn, son of Holger Blackhand. Blue Boy Lugas, Madman Lugas' firstborn. And choking down a stockfish over there is Ottrick on Hindar. Seems they set us with the sons of Jarls, exclusively. Ceres on Crate is the daughter of a Jarl, Geralt. Jarl's daughters are in no way inferior to their sons. Do you know every last one of them dreams of being Bran's successor? Look at him. Likely lot. Ceres is jealous, for the one among us who performs the greatest feat will be crowned king. We all know the feats are a sideshow. Our fathers will choose who will wear the crown. What do you think they spoke to Crack about? You talk like that because you're short of strength and skill. Remember when Hjalmar challenged us all to a race up the mount? You didn't stand with us then. As he buried his axe in that stump at the top to mark his victory, you were warming your chicken bones by the fire. Had my reasons for not participating, but I would have won then, as I'd win now. Now that you mention him, just noticed Hjalmar's not here. My brother walks his own paths. But about the race, why don't we repeat it? I'm willing to challenge any of you, Witcher included. If I beat him to the top, venture to say that'd be a feat, eh? So you in? If the Witcher's in. Geralt? Gladly. What are the rules? Whoever pulls Hjalmar's axe from the stump at the top of the hill wins. Stray off the path and you lose. And here I was, ready to puke from all the boredom. Let's go! How's it going? We're here. From this spot, you must reach the top of that mount. At the summit, you'll see the stump of an oak. Hjalmar's axe buried in it. Whoever pulls the axe from the stump first wins. I'm ready. You'll start when I sound the horn. Shall we put some coin on it, Lugos? Actually, dog shite idea. You never fail. Hurry it up, old man! That's it. Nincs benne stamina, igaz? Nem tudom, hogy rövidítés lesz, vagy nem, de most miért megpróbálok erre jönni hátra. Sikerül. Ugye még csak ott mászkál. Persze, mert most figyeld, hogy bespeed hackkel. Figyeld. Oda néz, hogy jön? Oda néz, bazd meg. Oda néz. Geci. Mindezek a japán gyors vonatok. Oda nézzék. Megidikém a sarokfordulóba se vagy. I won. But only by a hair. No such thing. There's winning and there's losing, and I lost. We best go back to the week. Azt mondjuk, hogy te győztél. Lehet, hogy hagyni kellett volna győzni amúgy. See the wakes in full swing. Lost sight of yous. Who won? I lost. Lost to a Witcher Sparrowhawk. It'd likely happen to any of us. Enough of the nattering, let's drink. Hát én nem hiszek össze, nem? Can't today, for good reason, believe me. Well, if not today. You've been great company.
Sadly, it's time we moved on. Really? Indeed. We must talk, but not here. You shall learn all beyond that door. Ugye itt nem lesz valami visszaütésüket ajánlak. Do you have some shame? Shame? Why would I? The Queen should join her in hang on that last year murder. Tradition. Gods, did you see it? Tell me honestly, you believe it? Tell me, Lugos. That's true. Allow me to introduce Geralt of Rivia, Witcher. Geralt, Jarl Donar and Hinder, and Jarl Madman Lugos. Calling Lugos a madman's an insult to madmen. He's a common goat fucker. Call me a goat fucker one more time, and I'll chop off your head, stick it on a pike, and piss down your neck hole. Enough! Time to settle this. Here and now. Oh, ha ha ha! Giving me a true fright right now. Shat my best trousers. Put that away before you cut yourself, you cunt. Odakint! Menjetek ki a hóra, ezek... Settle this outside. Who the fuck are you to advise me, eh? Someone with better manners. You insult Bran's memory and Krag's hospitality with this. Emperor would be very pleased to hear you quarrel. His Imperial Majesty is more than welcome to visit. Let him sail over here. We ain't afraid of the Black Ones. Raiding coastal villages is one thing. Total war with the Empire is another. Awfully mouthy, this one. Go stir your cauldron and pierce some boils, witch. Don't talk when you haven't got a fucking clue. No. Know what, Lugos? Just realized I don't give a damn about your hallowed rules of hospitality. Finally, some diversion. And here I was ready to puke from all the megadjuk neki, ami jár. Come on, freak. Show us what you're made of. Move the benches. There's to be some gob slapping. Come on. Semmi se változik attól, hogy 30-as az jó. Crush his gob, white one! Pulp it! Kicsit tovább tart nyilván. Had enough? You got me good. That were quite a wallop. Still seeing spots, room rocking like a leaky tub in a hurricane. Örül neki. We'll call it even then, as soon as you apologize to the lady. Don't hold it against me, milady. It's my deep conviction sorceresses are needed. Deeply so. No offense taken. Forget about it. That I like. And the knocking. It's what men do. Give me your paw, Witcher. Let me squeeze. It's a worthy one. Witcher, have a drink with me. Proof there's no hard feelings. And visit me at times, I insist. Yoren's been jabbering about bringing in a Witcher for that haunted lighthouse. Do me a favour. Meet him for an ale in the tavern near Arenbjorn. Then you put a short jaunt to find me, so as we can knock back something stronger. Okay. Here's to our next. No hard feelings, but we'll have to drink another time. Yes. We've important discussions ahead. You land rats are all the same. What now? Now we pay a visit to Ermien's laboratory. Didn't know we'd been invited. Because we've not been.
Of course. Take it Ermion won't be there. That's right. And what's the purpose of this visit? We're looking for an object. The Mask of Urboros. Kuró boros We'll need maszkja. Come, Geralt. Now you'll tell me why you need this mask. Oh, I shall. In due course. Take it you'll decide when. Correct. Utolsó kív, ezt is már olvastuk szerintem. Szóval ezt elvégtük. Ezt is. Yes. Yes. Footsteps. Shh. Guards. Hide behind the tapestry. Sparrows chip, while starlings chirp. What do jackdaws do? Jackdaws caw. Goldfinches warble, and cranes whoop, whereas peacocks screech. Hawks scream, larks trill, and doves, they coo. That's all of them. What about nightingales? All right, nightingales croon. That was close. Kellenek ezek az alkoholok, ez jó, nagyon visszatöltő nekem. A vikingeknél eddig az összes loot, amit találtam, az ital volt, milyen érdekes. This'll be tough to open. Surprises never end. See the ravens? Hard not to. Ermion's spies. An indication that we're near his laboratory. I also sense a clear magic aura. Come. There's a ledge outside this window. We must pass along it. Na. Menj. Ha! Nála volt a kulcs. Seen uglier sights in my life. Geralt of Rivia. Being romantic. Jó. Basszus, milyen jól néz ki az, oda nézzetek, ez a táj. Fuck. Átjöttünk a nehéz ajtón. Jel. Amazing how a hobby can render a man mysterious. Fascinating. Had one at Kaer Morhen. Please. Yes? Looks alive. $100 loose an arrow if you saw that in the woods. A basin of water. For teleprojection. A reflection of Ermion appears on the surface. Supplicants speak to it. Bassza. Hát én ennyit látok itt. Are you all right? Cut myself. The door's locked. The animals. They're alive. Yen, watch out. Monsters. I can feel them. Hát jól láttam, hogy valami koponyás. Ugye? Bestia? Closer.
They're everywhere. Smells of mushrooms in here. No. To my mind, it's the scent of sweet grass drying in the sun. Bőzd le lényeket. Persze, gyere, csapja. Csapd bizony. Miért nem ütött? Nem üt. Elfáradt. Gerált elfáradt. Nem tudok ütni. Szerintem bug. Már volt sima csata helyzet. Koponyás babok. Már mindegy, mert ez ilyen quest related volt nyilván. What's happening? You were hallucinating. You ran at Ermien's animals, sword flailing. I had to calm you. Mind if we, never... Naturally. Doors open. We'll proceed as soon as you've collected trophies of your kills. Egyre inkább úgy látom, hogy jó döntés volt ez a Triss. Amúgy. Looks alive. Főborult ez az. Valószínű azért nem sebeztek. I'll lock the entrance. Ugye? We don't want to raise suspicions. Bezárja, jó helyes. Ah, our dear druid's laboratory. We must search it thoroughly. The mask of Urboros must be here. Okay. Letter bearing Ermien's seal to the druids. Warns them about you. Jennifer. Wondrous world of insectoids. Ritual plants. Ah, what do you know? Raymond Seems Ermien has real tobacco brought in. Biography enhanced. Dohány. Jó, könyv. Skellige's tales about the wild hunt. The islanders believe the wraiths sail on a longship built of the claws of death. Goes in for light reading too. The Corpse of Novigrad by Sasha Hadi. Woven triple mead. Okay. Laboratory worthy of an imperial alchemist. Hintaló. Ilyet kerestek Novigradban. A goat carved out of lindenwood, signed to Uncle Ermien. Little Ciri's handiwork. That's what she called him when he was her tutor. Titkos fal. Looks like Ermien places something in the statue's hand. How about a mug of mead? Statue or not, everybody needs a drink sometimes. Huh. Seems like it worked. Who would have thunk? Ermien enjoys jests achieved at the expense of others. Koponya, jó, hogy ezt is bele lehet volna rakni. Pine cone. Didn't expect this. A large female. Raktunk volna be három közül is. Ermien's wand. He's one of the few druids to use one. A sword in a stone. Thing's begging me to pull it out. It's not in the stone, don't you see? It's held there by a vice. De mehetünk is.
Okay. Oh, hello. Hi. This is it. We've got it. We must return to the feast quickly before... Golem. That stench. Shit. Just wonderful. Hear that? Smelled it. Gas. Grate's still closed. Gotta think of something quick. Hajrá, Jennifer, remélem bírod. Mit kell találnom? The damned druid will poison us. This vapor's deadly. We've got but a few minutes. Teleport us out of here. Think of something. Quickly. First thing to come to your mind. Hold on tight. Szerintem ez jó döntés volt, ugye itt most nem mentünk rá ezére. Elmenni nem lesz könnyebb, ez kizárt, hogy egész cool ilyen izébe adjon. És hát igazából itt ez azért mindegy, mert hogyha ez mondjuk 10-szer ennyi ideig, 10-szer ennyi élete lenne, csak hogy értsétek, és ennyi lenne a szettje, ez az ütés, akkor is ugyanilyen könnyű lenne. Hát ez a játék alapvetően mindegy, tehát nem ezen múlik. We have seen Bran off to the beyond. Must now choose his successor. A king must be wise. A king must command respect. A king must have bollocks. We've no lack of men like that. Let those who feel worthy of the throne of Skellige Ja, jobb mechanikára, ja. Ennek, igen, tehát ebben a játékban azért teljesen mindegy, mert alapvetően a támadási patternjük miatt nem lehet nehéz ez a játék. Tök mindegy, hogy kéne beleütni. Ezek azok, akik jelentkeznek. Dobjuk be mi is. My son could not be here this day. Behold his axe. Behold his will. A csaj. May the best man or woman win. Aha, ja, világos igen, na, az jó hangzik. Én adnám azt a kombós rendszert, ami volt az egybe. Nyilván nem úgy. Nyilván nem úgy, hogy az egybe volt, de... Textúra probléma van. The older they grow, the more trouble they are. Come with me. All the more essential we talk now.
was it, Geralt, when Ciri was nearing womanhood? I remember well her nan, her mother, what they were like. They say the apple doesn't fall far from the tree. Ciri was impossible to control. No telling her what to do. Had to have things her own way almost always. Why do you ask? No specific reason. She and Ceres, they're of a similar age. But we'll speak of my children. That's right. If you require aid, gold, ships, anything, merely say the word. I'll give you all I can. And I know the lass lives. I'm sure of it. When the blood of Rhiannon's daughters is shed, the sea grows white with fury. Az valami kis legenda itt éjszakon. Need your help. Ciri probably came here to Skellige. And very likely caused the cataclysm along the coast, the site upon which the Druids focus so intensely now. A site Ermion refuses to let us explore. Specifically, he won't let me explore it. We fought. We're not friendly now. Don't concern yourself with him. Druids have little trust for mages. But Ermion's heart is in the right place. Am I right to assume he does not know you seek Ciri? It's of no concern to him. As I thought. At any rate, Skellige's my isle. You have my permission to investigate as you... Ez, köszönjük. Köszi. Thank you. No need. I swore... Unfold! Tell the druid I must speak to him. At the usual spot. I've one more matter to broach. My children. Igen. You remember Hjalmar? Well, he swore an oath to kill the giant of Undvik. Set off and has yet... Whereas Ceres announced that she's to set off on an adventure of her own. Got it in her head that Udalric is not mad, but cursed. Tehát egyszer van egy óriásos quest valószínű. Aye, dozens of refugees have. The giant drove everyone off the isle. I've welcomed what remains of Ez se volt rossz. A Nice Gun update sokat rontott. Ja, hát igen. I heard a rumor that an unnatural frost gripped Undvik before the giant appeared. Okay. It's true. At any rate, Hjalmar decided to kill the giant. My son gathered a hearty crew at the new port. They were to sail to Undvik, then travel on... You should start at the new port. Ask around. Hjalmar... Okay. És akkor van ez a átok. Take it Ceres wants to lift the curse. There's no curse to speak of. Ceres has decided she must match Hjalmar, and so... Think she might need my help? You did... The thing is, I don't trust Udalric further than I can spit. Ceres won't listen to... So, yes. Jó. Na várj, és akkor ez. Can't help wondering. A good number. Those opposed would be fierce. Besides, a man should know when to stay. Na jó van, akkor nem indul. If either Hjalmar or Ceres need... I thank you. Well, now that we're done thanking one another, let's get to work. We must determine if Ciri is still on Skellige. I'll change into travel attire and find you. Head south. The anomaly we should investigate destroyed a stretch of forest along the shore of the bay. A successful feast on all counts, Krak. I will see you later. Oh yeah, hát ez megint teleportál, bazeg. Na, skacok. Sikerült a quest. Ez jó hír. Hát ugye valószínű ez volt ez a warm-up quest gyakorlatilag. Most akkor... igen. És innen ide kell átjönni. Ja. Jó van, nem olyan nagy ez. Ez sokkal gyorsabb lesz szerintem, mint az előző zóna volt.
Ezek meg aztán olyanok, hogy... Ja. Jó, szuper. Na skacok, akkor innen lesz a folytatás, és visszamegyünk oda a faluba. Foreigner, watch your step. Visszatalálok. Szomba vagyunk. This way. Úgy van. Úgy is van. És itt ugye akkor lesz 2 quest, plusz még ilyen megbízás is. Ezt utáltad a legjobban? De miért? Nekem ez nagyon tetszik így. Na itt van a illető tábla. Ugye van megbízás, erdei szellem, Grint oktatás, meg még egy megbízás. Na, ez így combos. Na nézzük csak őket, jó van, ezek kettő quest lesz. A vadon szíve. Ez hol van amúgy? Aha, itt lesz, jó. Az erdő szellemére vonatkozó megbízásról. És itt is van egy biológia. Listen, Witcher. Got us some weird diablin. You know, drowners. Real problem. The kind your silver sword could most certainly solve. No, of course. Let me guess. They're tearing your nets, devouring your fish, and attacking the occasional lone boatman or tavern patron who walks home along the shore. Were that the only harm? Terrors in the bay are meaner than on the continent. They hunt come dusk or dawn. They attack fishermen wielding just oars and warriors alike. Sea tosses them up after. Armor shredded, guts devoured. Strange. Any witnesses? Rurik, my apprentice. He was on a boat the Muir Diablin attacked. There's Tove too. Her man was killed. She lives nearby, up a bit. Sorry, none other comes to mind. Those who see the beasts, meet him. Let's talk about my... Oké, hát ez a 292 lesz. That's just a bit high, ma. Magas. That's dear it is, but could be worth it. Na helyes. Akkor vállalom. I'll take the job. Oké, Muer de Janeiro. Ez inas. Rurik, right? Heard you were on a boat the drowners attacked. Aye, I was. With Ulf, my cousin, gathering our crab traps off the Kierig cliffs. Ulf was pulling up a line, having a hard time of it. You know, grand, I thought. Cage has got to be full, it'll be a good haul. Then something tugged back and down. Weren't a blink and Ulf was underwater. Called after him once, twice, thrice. Then the water went red with blood. I smelled something horrid. Az lehet nem is folytóli vért or the monsters had eaten their fill. Thanks for the story. One wreck after another till I fucking die. Na, azt mondja, ugye beszél folytatódott a támadás szemtanúival. Még van egy szemtanúnk? Aha, van. És ott van még egy quest, ez csodálatos. Are you Tove? I was told drowners killed your husband. Then you were told right. First the sea took my son, and now my man. I'm the only one left. Chavilla, our son, he went out fishing and didn't come back. My man would walk out to the Kierag cliffs every day to watch for his boat. I told him he can't. One night, he didn't come home. I fetched my brother, grabbed a torch, and we went looking for him. The Muira Diablin. Sea fiends. Big... Basta. Small comfort, I know. But the drowner... Jó. Ugye azt a questet most így hagyom, mert most nincs értelme. Menjünk. Hol van ez helyileg? Hát hál' Istennek ez itt. Kinda close. Vagrant. Oké.
Oda nézzél. Micsoda kis... Wow. Wow. Vannak már. És tényleg itt vannak. Another victim. Hát ott vannak, vagy ezt nem nézzük meg? Nem? Gyertek már. Ezért kell újabb fegyver, mert már ugye idegesítő, hogy nem vannak meg. Csinálunk egy nagyobb fegyvert, az meg 2-3 hit lesz az összes. Ugye 10-es szintű izénk vannak sajnos. Oké. A szag. Szag minta. Wow. Jól hiszem. Reméljük nem kellene hozzá olyan főzet. Tűnik, hogy jók vagyunk. Oké. Stench again. Slime and rotting flesh. Megint ez a penész gomba, ha jól láttam. Úgyhogy ezt benyomjuk, ezt a penész gombát. Hatékonyabb macska, villás, farkú, vivern, élidérc, kamara. Egyébként nem tudom, hogy hol van. Vivern. Most hol van az a izém? Nem értem. De... Ez lehet, hogy csak egy darabos volt. Fehér raffard, maribor, villásfarkú, hatékonyabb macska, vízibanya, vivern, atakán, élidérc, ekimara. Hol van most a skaca? Várj, ne basz, berakta megint ma. Jaj, megint berakta magától ide ezt. Ja, ezt ide berakta magának. Ezt ide maga... Csak itt meg, úgy van, ügyes vagy. De most már mehetünk. Na várjál! Abba miért sérültem most, uraim? Kicsit fura, nem? Hogy ebben most sérültem? More drowners. Remélhetőleg ebben nekem még kurvágban kéne sérülnem. Kérdés, hogy hát ez hülyeség. Vagy akkor ez nem erre jó. Valószínűleg inkább az van. Ezt ki kell kerülni. Egyre jó lesz ez. Bam, bam. The monster's lair. Bruises on his neck. Definitely not a crushed larynx. Strangled. Strangled. Végre gyerekek, itt kim vagyunk. Almost untouched. Hidden for later. Drowners just don't do that. Almost untouched. Hidden for later. Drowners just don't do that. Poisonba vagyok itt.
Bruises on his neck, crushed larynx, bits of boats, torn sails, lines, sailing decor you could call it. Stench, marks on the bodies. This must be a water hag's lair. Got a keen sense of smell. She won't come back while I'm here, unless she coexists with drowners. Maybe I could make an extract from their glands cover up my scent. Folytól idélt feromon. Nem itt kéne, hogy legyen? Készítsek folytól hogy ezzel leplezd a szagodat. Igen. Én pontosan ezt szeretném tenni. Nincs itt. Akkor ez most hol van már megint, ezt hol kéne keressem? Bazd meg. Ez itt van. Ez nem az izében van, ez itt van. Folytól idércek nem támadnak a Witcherre. Érdekes. Na mindegy, de legalább megvan. That should do it. Now for a place to hide and wait. Behind those boats. Behind those boats. Ó, várj, meg van. Pillanat. Ne. Hol ide? De várjátok, akkor ki az Isten ez? Már ezt szójegyzék. Vízibanya, ugye? Vízibanya. Nekrofág. Ja, vízibanya. Nekrofág. Igni. Kven. Nekrofágolaj. Jó. Végre, de ez a hülye izé az öregesen folytól idérc betámadott. Nappal csillag. Meg egy trófea is. Bum! Ez az! Dojszi. Hopp, itt kicsi lába. Kész vagyunk, uraim. Hát nem a folytól idércekkel volt itt a probléma, ugye? Vízibanyatti. Ugye? Eljjel csak. Nem, tehát ez az út, tehát én már régen nyom az oldalra gombot, de nem. Nehogy azt higgyétek, amit odébb megy Geralt, úgy az egyenesen. Inputlagos szar az egész, tehát most kezd el kanyarodni. Be kell gyűjtenünk a italmunkat a hajóácsnál. Keresztúti kurvák, azt majd főszedem, azt az erőhelyet, ez abszolút nem probléma. Ajjaj, ebbi baj lehet. Hát ez sokkal kisebb ez a pálya, mint a másik volt. Sokkal kisebb. Ó, de jó néz ki. Eszus. Őrzött ki.
like that silver. Gyerek jön a lecés. Aztán mindenit, mi volt ez? Mindjárt egyébként most volt. Csak tudod, amikor rajtam van ez a szar, akkor nagyon hallok. Mindjárt kész vagyok. Na, ez volt ez a szörnyfészek, right? De hát itt nincs is fészek. Ja, ott őrzött kincs volt lent, de azt már fölvettem. Jó van. Jó, hát kicsit bagos volt, de azért a miénk. Emberünk az kint óta bazzeg a stepperovik ott fönn az égbe. Padló nélkül, de hát tudjátok, hogy van ez. Man needs worries like a boat needs ballast to sail straight and even. Job's done. Here's the proof. Now why would I want to see... What the devil's that? Water hag. An old, clever one. She was the danger. Seen a lot of ugly critters in me life. Morays, lampreys, blobfish. But never nothing like this. Your reward. Well earned, Witcher. Well earned. Köszi. Thanks. Egészségedre. No such thing as bad ships or bad weather. Jó, ez nagyon tetszik ez az óvas kacok. Tetszik az ínyemre lesz. Na, skacok, innen fogjuk folytatni. Holnap. Aztán itt akkor szépen látjátok, most itt igazából itt kurva sok kérdőjel lesz a vízbe. Oké. Érdekes. Na hát itt már ezeket a kérdőjeleket nem biztos, hogy mindegyiket streambe fogom kiszedni, tehát itt most már maradhatunk ennyibe, jó? Tehát ez több mint gyanús. Ja, nem olyan nagy, ez sokkal kisebb, ez gyorsabban fogunk itt végezni. Oké. Na, és akkor a kövi adásba itt is osztok, meg tudunk rakni újat, meg van 4 pontom megint, úgyhogy most már majd valamit zakatolunk, itt is van elég sok. Ja, most már elkezdhetünk már majd valamit csinálni talán. Alright. Na srácok, én nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket. Átjöttünk, igen, megtörtént, Novigrádot elhagytuk. Úgyhogy itt vagyunk SKELLIGE-n. Aztán innen folytatjuk tovább holnap. Köszönöm szépen a figyelmet. Várok vissza mindenkit sok szeretettel, aztán január végén pedig Sniper Elite új megjelenés, végigjátszás lesz. Aztán a Kingdom Come 2, aztán a Pókember 2, aztán folytatjuk a Witcher 3-at. Egész jó hangzik, nem? Na ugye. Na, mindenkinek további szépet, hónapra. Jók lehetek, szavaztok, peace.